Kellék, tudod? Jó estét kívánok! Ma este komoly témánk lesz, majd a beszélgetést követően kísérletképpen kis koncertet is adunk a háztetőnkről, pontosabban házi tetőteraszunkról, de erről majd még később lesz szó. A mai podcast interjúban azt próbáljuk meg nemzetközi kitekintésű szakértőnkkel megbeszélni, kideríteni, merre tart a világ 2021 közepén. Buda Péter biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági elemzőt hívtuk meg ehhez a vaskos témához, de mielőtt belekezdünk, az 5 másodperces nyitány megint csak támogatónké. Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a Kapszulás DAO Egberts Omnia kávé. Buda Pétert, és ezt most a nézőknek mondom, nem igen lennék képes bemutatni egyetlen szakmával vagy foglalkozással, ugyanis diplomát szerzett vallástudományból, nemzetközi kapcsolatokból és hírszerzési tanulmányokból, mindez különféle egyetemeken az Egyesült Királyságban, illetve az Egyesült Államokban, de kutatta a Közel-Keletet és az iszlámot is a jeruzsálemi Héber Egyetemen, jelenleg pedig egy Genfi Egyetemen folytat doktori tanulmányokat. Tehát tulajdonképpen egész életedben tanultál, vagy közben azért jutott időt dolgozni is, és tapasztalatokat szerezni a munkavilágából is? Húzamosabb ideig dolgoztam különböző intézményeknél, elemzőként, meg terepen, kutatóként is, itthon, külföldön. Úgyhogy nekem ez így képezett egy egészet. Tehát csak az elmélettel foglalkozni, csak tanulni, az kevés lett volna, illetve csak mondjuk a terepen lenni, szintén kevés lett volna. Terepen lenni az mit jelent? Hát, hogy az ember elmegy azokba a régiókba, amelyekkel foglalkozik, és ott azokba az országokba, azokba a területekre, amivel foglalkoztál? Igen. Például mondjuk a migrációval kapcsolatban az ember, hogy úgy mondjam, leszáll oda, ahol ezek zajlanak, és próbál részévé válni ennek a jelenségnek. Ez azt jelenti, hogy Görögországban, Törökországban legutóbb például ott is kutattál? Igen. Hát így lehet csak, azt gondolom, hogy tényleg egy tárgyilagos, objektív képet alkotni. Nem pusztán íróasztalnál elkészített elemzések és képletek alapján, hanem a benyomások, az impressziókat is beépítve. Magyarázatot saját magadnak találtál arra vonatkozóan, hogy mi az oka ennek a bolyongó, nyughatatlan léleknek, ennek a mondjuk úgy kalandkereső világpolgárságnak, ha ez az egyáltalán? Hát azt kell mondjam, hogy gyerekkoromtól fogva nagyon érdekelt az, hogy honnan jövünk és hova megyünk, hogy most ilyen nagyon közszeit pufogtassak, de csak így tudom nagyon egyszerűen összefoglalni. Mindennek a történelmi dimenziói is. És először érdekes mondani, hogy én régésznek készültem, és aztán ez a múltnak a kutatása, ami egyébként azért volt érdekes számomra, mert a jelenre vonatkozó következtetéseket is le lehetett belőle vonni. Ez kicsit áthelyeződött a jelenbe és a jövőbe. És hát azokat a megoldásokat, azokat a felületeket, információkat, impulzusokat kerestem, amelyeknek a birtokában a lehető legteljesebb képet tudom alkotni arról, hogy honnan jövünk és merre megyünk. Viszonylag régebben, vagy pár évvel, de talán már egy évtizeddel ezelőtt is gyakran reflektáltál mindarra, ami Magyarországon történik, olvashattuk tanulmányaidat, különböző elemzéseidet lapokban, folyóiratokban, heti lapokban, sőt az én korábbi műsoraimnak is viszonylag gyakran voltál vendége, de ma már sok éve ennek semmiféle nyoma sincs. Ennek van valami magyarázata, hogy Magyarországtól eltávolodtál, és inkább a világ került fókuszod középpontjába? Van, igen, több magyarázata is van. Egyrészt a közélettől távolodtam el, mert nem láttam igazából nagyon számomra, magam szempontjából, magam érdeklődése szempontjából, magam céljai szempontjából azt, hogy tovább foglalkozzak vele. A perspektívák azért nem állnak meg az ország határnál, és nagyon könnyen válunk a rabjaivá saját magunk kis kalitkájának, hogyha csak a kereteken belülre koncentrálunk, és azt észleltem, hogy az itthoni közéleti viták is, hogy úgy mondjam, hát korlátozzák azon képességeinket, hogy globális összefüggésekben gondolkozzunk, és észrevegyük azt, hogy ez a tutaj, amin evezgetünk, ez valójában milyen szakadék felé tart. Úgyhogy, ezt most az országról mondod, vagy globális értelemben? Ez globálisan abszolút gondolom. Hát azt gondolom, elsősorban emberek vagyunk, utána vagyunk egy adott országnak az állampolgárai, és mint az emberiségnek a jövője és a sorsa iránt aggódó valaki, mert hogy én is a részét képezem ennek, illetve van nyilván az emberben egy empátia. Ennél fogva én azokat
megoldásokat próbáltam keresni, amelyek hát hogy is mondjam, azokat az impulzusokat és információkat és megoldásokat, amelyek erre a nagy globális káoszra, erre a nagy globális problémára. Kitágult az érdeklődésed, van ilyen? Tág volt nekem akkor is igazából, csak én előtte, mielőtt így megismerkedtünk, én külföldön éltem egyébként, én hazajöttem, szokták mondani ugye kalandvágyból, és hát lehet, hogy nem kellett volna. Úgyhogy... Na jó, ebben most nem megyünk bele, mert ugye a mai tárgyalt témánk merre tart a világ 2021 közepén. Én alaposan kigyűjtöttem, mert tudom, hogy te nagyon alapos ember, úgyhogy muszáj volt hozzád igazodnom. Kigyűjtöttem meg annyi aspektust a világ jelenlegi állapotáról, és engedelmeddel én gyakran fogom idézni forrásaimat innen a képernyőről, meg a gyűjtéseimet a földi világ jövőjéről, meg sorsáról. Hogyha az ember veszi a fáradtságot, és alaposan elolvassa a sajtót napról napra, beszámolókat, meg a nemzetközi hírű különböző nagyszabású kutatócsoportok elemzéseit a jövőt illetően, én azt tapasztalom, hogy nincs más választásunk, mint a legrövidebb úton a Marsra kellene költöznünk, mert olyan nagy a baj. Te, aki biztonságpolitikával foglalkozol, magad is így látod ezt? Hát a megoldással nem értek egyet, mert a Marsot is tönkretennénk nagyon hamar, tehát ez csak a probléma eloldázása lenne. De egyébként a kiváltó okoknak a súlyosságát, illetően abszolút egyetértek ezzel, igen. Utóbbi években, utóbbi időszakban egyre több ilyen jelentés jelenik meg állami titkosszolgálati, illetve nem kormányzati elemző intézetek részéről is, amelyek egészen tragikus képet festenek az előttünk álló évekről, rendszer szinten kezelve ezt a kérdést. Te ezt hogyan fogalmaznád meg, a világ jelenlegi állapottal láttán és a sötét jövő miatt szorongjunk, vagy fütyüljünk az egészre és tekintsük túlzásnak mindazokat, mert a figyelmeztetőknek tulajdonképpen mindig egy kicsit túlzásba kell esniük ahhoz, ez a tapasztalatom, hogy a szűk látókörű és önérdekek által vezérelt embereket gondolkodásra késztessék. Hát egyiket sem javasolnám, egyik szélsőségességet sem, viszont a megoldásra sem tudnék választ adni. Azt tudom mondani, hogy a megoldáshoz vezető úton az első lépés az, hogy szembenézzünk a helyzettel. Nem meneküljünk a realitások elől, hanem próbáljunk teljesen tárgyilagosan szembenézni mindazokkal a kihívásokkal, amelyek ránk várnak, és ne hagyjuk azt, hogy pusztán az befolyásoljon bennünket, hogyha a legrosszabb forgatókönyvvel nézünk szembe, akkor meghiúsulnának az álmaink, amiket tervezünk, illetve a családunkkal tervezünk. Igen, de azt mondja a legtöbb ember, hogy én egy kis ember vagyok, nekem erre ráhatásom nincsen. Abban sem teljesen értek egyet, hogy nincsen ráhatásunk. Mindenki valamilyen szerepet játszik ezeknek az okoknak az előidézésében, még hogyha a maga kis hangyányi szintjén is. Tehát végső soron azt gondolom, minden ilyen kérdés végső soron a morális kérdés, mert ugye arról szól, hogy mi a jó és mi a nem jó. És e tekintetben mindannyian hozunk döntéseket, vagy jót, vagy rosszat. Menjünk bele, és kezdjük talán a katasztrófák irányából. Akik katasztrófának látják az emberiség jövőjét, háromfajta katasztrófa típust emlegetnek, a természeti katasztrófákat, a globális fegyveres konfliktusokat és a civilizációs konfliktusokat. Hogy látod, mely típusú katasztrófa fenyegeti leginkább az emberiséget 2021 táján? Hát leginkább mindezeknek az elegye. Ez igazából a legnagyobb probléma, hogy eljutottunk odáig, nyilván részben a globalizációnak is köszönhetően, hogy ezeket a fajta kihívásokat, biztonsági kihívásokat nem lehet így fakkok szerint elválasztani egymástól, tehát mindenképpen egyfajta szinergia jellemzi őket, ha bekövetkeznek, illetve maguk a kiváltó okok is átfedést mutatnak egymással, a természeti katasztrófák és a politikai katonai konfliktusok egyaránt. Tehát, és ezek egymás hatásaként érvényesülnek, vagy egymástól függetlenül, csak menet közben aztán összeolvadnak egy globális konfliktus halmazzá? Is. Hát most csak egy nagyon gyors példa erre, például a sarkkörnek az olvadása, ami ugye a klímakatasztrófának a következmény, a klímaváltozásnak a következmény, amit egyébként ugye tehát ez ember által előidézett klímaváltozás, eltérően az emberi történet korábban jellemző klímaváltozásoktól.
egy természeti katasztrófával számolunk, és ennek következtében alakulnak ki politikai, majd várhatóan katonai konfliktusok a nagyhatalmak között, ugye a megnyíló geopolitikai tér fölötti csatározásnak az eredményeképpen. Ki legyen az északi sark? Ki legyen az északi sark, a benne lévő ásványkincsek, illetve a hajózási útvonalak, illetve az a természetes gát, ami mondjuk Oroszországot és Amerikát elválasztotta, Egyesült Államokat elválasztotta eddig egymástól, szinte az egész évben, az megszűnik, tehát egy új haditengerészeti gondolkodásra, stratégiára van szükség, mert tekintetbe kell venni azt, hogy innentől fogva nagyon könnyen meg tudjuk egymást közelíteni, meg tudják egymást közelíteni. Uh-huh. És ezek a katasztrófák egyébként jobban fenyegetik a világot, mint korábban bármikor? Abszolút. Ez nem kérdés. Nyilván ez a klímaváltozás ugye az egyik közhelyesebb most már. Nem annyira, mennyire kellene, mert leginkább csak közhely valóban, de annyira nem vesszük most sem komolyan. Ez az, ahogy az előbb is említettem, emberi tevékenység által előidézett klímaváltozás, ez soha nem fenyegette korábban az emberiséget. A globalizáció előidézte, a Földnek, mint térnek a globalizáció által előidézett összezsugorodása soha nem jellemezte korábban az emberiséget. 8 milliárdan vagyunk közel. 8 milliárdan vagyunk a Földön. Az első világháború kitörésekor 1,7 milliárd körül voltunk. Ez önmagában azt jelenti, többen vagyunk, vagy más megközelítésben kisebb lett a tér, amiben vagyunk, és van ez a mondás, ugye, hogy sok jó ember kis helyen is elfér, de itt nem sok jó emberről van szó, hanem sok rossz emberről, és nem férünk el ezen a kis helyen. A technológiáról ne feledkezzünk el, amelyek egy háborút sokkal végzetesebbé tudnak tenni, mint bármelyik másik előző két világháború. Technológiai fejlődés. Technológiai fejlődés. Mindaz, ami már a rendelkezésünkre áll. Így van, igen. Na, akkor én a természeti katasztrófákkal kezdeném, aztán szépen haladunk sorba. Mit mondanak a szakemberek, ami például idén nyáron idáig történt, hosszú asszályos időszak után, ugye özönvízszerű csapadék, halottak, eltűntek, 2 hete összeomló városok Németországban, Belgiumban, jég által elvert termés Magyarországon, elöntött utcák, házak. Tekinthetők ezek a jelenségek komoly figyelmeztetésnek a földi éghajlat hosszú távú megváltozásáról, vagy ez most ilyen rendkívüli periódus, és majd minden visszaáll idővel a régi megszokott rendjébe? Uh-huh. Hát ehhez ugye meg kell nézni az adatokat. Egy eseményből nem érdemes kiindulni, de ugye az adatok azt mutatják, hogy például ez a katasztrófa, ez Európában, ez mai magyar hírekben is megjelent, ha jól emlékszem, az elmúlt 50 évnek a legsúlyosabb ilyen katasztrófája volt, és hogyha megnézzük a szélsőséges időjárási jelenségekkel kapcsolatos adatokat, akkor azt látjuk, hogy az elmúlt 1-2 évtized alatt ezek megsokszorozódtak, ezek a szélsőséges időjárási jelenségek. Ugye ezt hozzá kell tenni, hogy a klímaváltozás, a globális fölmelegedés az nem azt jelenti, amit ugye a korábbi amerikai elnök gondolt erről, hogy mindenhol melegebb lesz, hanem azt, hogy szélsőségesebb időjárási események alakulnak ki. Ad abszurdum Nyugat-Európában lehűlést eredményezhet, hogyha leáll például a golfáramlat a globális felmelegedés hatására. Ugye ez egy óriási, ez az egyik legrosszabb forgatókönyv, ez gyakorlatilag mezőgazdasági termelésre alkalmatlanná fogja tenni Nyugat-Európát. És van realitása ennek a kérdésnek. Ezek olyan tendenciák, amelyekkel egyébként már nagyon komoly biztonsági, és megint hivatkozok titkosszolgálatokra is foglalkoznak. Azért érdemes ezt megemlíteni, nem azért, hogy ilyen nagyon titokzatosak legyünk, hanem mert ugye a kutatók, társadalomkutatók, természettudománnyal foglalkozó kutatók azt leszokták sok esetben inteni, hogy hát mindenkinek megvan a maga bogara, és hát nem kell ezt annyira komolyan venni. De én magam is hajlamos vagyok erre, mert ahány kutatócsoport véleményét hallom vagy olvasom, mintha egymásnak is ellentmondanák, már például az időzítést illeti. Egyik a század végére tette a nagy klímaváltozás kellemetlen utóhatását, aztán jött egy másik csoport, amely már a 50-es évekre, most már a 30-as éveknél járunk, tehát egyre közelebb húzzák ezt. Igen, hát ez mondjuk nagy rész abból fakad, hogy nagyon nehezen modellezhető maga a klíma, a föld klímája. Szerintem napi tapasztalatunk, amikor nézzük az időjárás jelentést, és sok esetben egy napra előre se tudják megmondani, hogy milyen lesz az időjárás, és nem úgy, hogy 1-2 fok eltéréssel, hanem magát a tendenciát sem tudják előrejelezni. Gondoljunk bele, hogy globális szinten ez mennyire inkább így van. Egyre közelebb kerülnek a vészforgatókönyveknek a határidei. És egyre több olyan mechanizmus
kölcsönhatás derül ki a klímarendszerben, amellyel korábban nem számoltunk. Nyilván ezt okozhatják az eltérő tudományos paradigmák is, a kutatási modellek is, de alapvetően azért arról van szó, hogy nagyon nehezen modellezhető. Ami viszont tendenciaszerűen mindenképpen igaz, hogy ebbe az irányba megyünk. Tehát ez egy tényleg tudományos konszenzus, hogy ez egy ember által előidézett klímaváltozás, amely, és erről nyilván majd később beszélgethetünk, valójában minden várakozás meg illúzió dacára nem megállítható már, anélkül, hogy elérnénk egy komoly katasztrófához. Na ebbe is belemegyünk nem sokára, de egy pillanatra megpendítetted azt a szálat, hogy a biztonsági szolgálatok, illetve a klíma vagy a globális felmelegedés nagymértékben összefüggenek. Milyen értelemben, vagy hogy függnek ezek egymással össze? Mondok erre egy nagyon gyors példát, mondjuk Szíriának az esetét. Ugye a szíriai polgárháború, ha lehet ilyen eufemisztikusan fogalmazni az ottani háborúval kapcsolatban, ennek az egyik kiváltó oka az évekig tartó asszály volt Szíriában, illetve a térségben, amelyet nagyon sok szakértő a klímaváltozással hoz összefüggésbe, és amelynek eredményeképpen iszonyatosan megemelkedtek ugye a gabonaárak alapvetően. Ez pedig elindított egy nagy mozgást, ugye ezekről a területekről, ahol nem tudtak megélni az emberek. Nem tudták megvenni a gabonát? Így van, és kezdtek a városokba bemenni, ott ugye nem volt megfelelő az életszínvonal, óriási tömegek számára, és a többi, és ez elindított egy belső elégedetlenkedést, és ami aztán különböző egyéb más hatásokkal, ugye megint csak szinergiában, ez egy nagyon fontos, hogy általában több tényezősek ezek a konfliktusok, elindította ezt a nagyon katasztrofális folyamatot, aminek az eredményét ugye itt Európában a menekülteknek a megérkezésében érzékeltük, amiben természetesen megint más erők is benne voltak, de ugye azok a megint más erők, azok létező folyamatokat szoktak általában meglovagolni. Ugyanez, ahogy említettem, ugye a sarkkör kapcsán nagyon komoly nagyhatalmi konfliktusokat válthat ki, tehát egészen komoly katonai konfliktust válthat ki. Ez főleg Oroszország és az Egyesült Államok között. És Kína, mint igen, harmadik fél, igen. Így van. És akkor nem beszéltünk még ugye a partvidékeknek a tenger által való ellepéséről, amelyek elindítanak óriási tömegeket már. Ugye Bangladesnek egy része kerülhet nagyon gyorsan. Ja, az olvadás következtében megemelkedik a vízszint, és elönti a partmenti vidékeket. És attól függően, hogy milyen gyorsan zajlanak le ezek a folyamatok, egészen belátható évtizedeken belül lehetünk ennek tanúi Egyesült Államokban és Nyugat-Európában is. És mivel ezekben az országokban folyik azért valamilyen szintű előre tervezés, ezért gondolkodhatnak úgy bizonyos országok, hogy a megfelelő élettér megőrzése vagy megszerzése érdekében területszerző háborúkat is fognak majd folytatni. De vannak egyébként nagyon érdekes elméletek azzal kapcsolatban, hogy még a földrengések és a vulkánok aktivitását is növelheti a klímaváltozás, a földlemezekre nehezedő egyre nagyobb víztömeg, ugye az olvadás eredményeképpen keletkező egyre nagyobb víztömeg által, tehát ebben kapcsolatban egészen komoly, például brit szakmai tanulmányok születtek. Tehát a hirtelen bekövetkező természeti katasztrófák, tehát a földrengések, a vulkánoknak a következménye, azok egészen sorsfordítóak lehetnek. Az emberiség történelemben több ilyen nagyon komoly vulkánkitörés eredményezte, vezetett el a francia forradalom kitöréséig is az 1780-as években, amelyek eredményeképpen éhínség állt be Európába, mert nem volt jó termés, mert a hamu a napfénynek a földre való eljutását gátolta, és éhséglázadás alakult ki Franciaországban, ami megadta ugye az értelmiségi elvek mellé hogy úgy mondjam, a kart is, és a kardot is. Na most, ha már a tömegekről volt szó, meg a vándorlásról, Afrika tömegei már most menekülni kényszerülnek, ugye a kiszáradt föld és a vízhiány miatt, ahogy olvastam, a jegesmedvék alól elfogy a jég, mert ugye globális felmelegedés folytán olvad a jégtömeg. Ausztrál és amerikai emberek küzdenek a pusztító tűzvészekkel, ez szinte napi rendszerességgel halljuk, állatok milliói halnak ki, illetve halnak meg a lángokban, és mindezt mégsem látszik elégnek ahhoz, hogy a döntéshozók, a kisebb-nagyobb szennyezők, és mi mondjuk így hétköznapi emberek bármit is változtassunk a magatartásunkon, vagy tisztelet a kivételnek, mert van, aki változtat, de a többségre ez biztos, hogy nem jellemző. Így aztán gondolom én, de majd te megmondod formálogikailag, hogy ebből adódóan még inkább a katasztrófák pusztítóbbak lesznek, vagy még inkább elkerülhetetlenek lesznek, nem de?
Hát igen, óriási nagy dilemma ebbe az, hogy a klímaváltozásnak a hatásai azok egyenlőtlenül oszlanak el a glóbuszon, és nem feltétlenül állnak összefüggésben, illetve arányban azzal, hogy melyik a legnagyobb szennyező országok. Hát lehet, hogy teljesen más ország viszi el a balhét, hogy úgy mondjam, mint aki a klímaváltozásnak az okozója. A probléma az lesz, és az ennek a sajátossága, hogy amikor már mindenki komolyan fogja venni, akkor már késő lesz. Mert hogy ennek van egy nehézkedése, tehát ez nem olyan, hogy na, akkor most álljunk meg, és akkor változtassunk iránt. Ez olyan, mint egy repülőgép anyahajó, behúzom a féket, hogy úgy mondjam, képletesen szólva, az még menni fog kilométereken keresztül. Persze lehet itt mindenféle klímacélokat kitűzni, de valójában az összeomláson ez már nem fog változtatni. Tehát az már tényként kezeli a szakirodalom, hogy az összeomlás be fog következni? Csak legfeljebb az időzítését nem tudják. Igen, van egy nagyon komoly ilyen irányzat, amely azt mondja, hogy ez így van pontosan, tehát hogy illúziókat nem érdemes kergetni, lehet kevesebb dezodort használni, meg dízelautót betiltani, meg elektromos autót. Az átállás, amely szükséges ahhoz, hogy egy teljesen más energiahordozóra álljon át, az a civilizáció, amely egyébként a relatíva olcsó fosszilis energiára rendezkedett be, tehát ez a termoindustriális civilizációnk ahhoz, hogy átálljon egy más energiahordozóra, ahhoz akkora ipari teljesítményre van szükség, ami gyakorlatilag még inkább gyorsítja egy darabig ezeket a folyamatokat, és ha át is állunk, ahogy mondtam, a nehézkedése megvan ennek, és azok a folyamatok, amik elindultak már a környezetben, a globális klímában és a többi, azok nem olyanok, hogy egy-két hét alatt, vagy néhány hónap alatt korrigálni tudnák magukat. De mondjuk az adott helyzetben is lehetséges lenne gyorsan reagálniuk kormányoknak, vagy a gazdaság meghatározó szereplőinek egy olyan világban, amely a folyamatos gyarapodásra, meg növekedésre van beállítva, amelyben a vállalatok azon mérik a sikerüket, ugye évről évre, hogy hogyan tudják növelni a nyerességüket, hány milliárd vagy hány százmillió dollárral, és ugye amely világban olvasom, meg hát ez már tudott tény, hogy összvagyonnak csak nem a felét az emberiség 1%-a birtokolja. Hogyan lehet így eljutni oda, hogy ne a pénzre, hanem a földre figyeljünk? Valóban megdöbbentő azt látni, hogy egyfajta kollektív gondolkodásra egyszerűen nem képes az emberiség, vagy már csak akkor képes, amikor már túl késő. Számomra is igazából őszintén szóval érthetetlenek azok az elképesztő vagyonok, meg azok a törekvések egyébként országok részéről is, hogy még nagyobb területet, még nagyobb vagyont, stb. Miközben belerodjan mindenki, és bőven elég lenne az is, ami van. És azt látja az ember, hogy ilyen magukba zárt politikai vezetők bénázzák el, már bocsánat, a Földnek a jövőjét, nagyon sokan meg hát tapsolnak nekik. Mert az örökké valóság ígéretét nyújtják bizonyos vagy anyagi, vagy jóléti, vagy ideológiai ígéretekkel. Amit megpendítettél az előbb, hogy az úgy lesz, hogy a klímaváltozás hatásai bizonyos területeket jobban fognak érinteni, bizonyos területeket pedig kevésbé. És akiket kevésbé, azok majd mondjuk a tévében, vagy a tévéből nézik, amint mondjuk Hollandia nagy része víz alá kerül a tengerszint emelkedése miatt, vagy Dél-Európa elsivatagosodik, és éhezni meg szomjazni fognak ott esetleg milliók. Nem úgy van az, hogy amíg mindenki nincs bajban, addig nincs közös cselekvés? De, alapvetően így van, abszolút. A kérdés az, hogy amikor már mindenki bajban van, akkor vajon nem késette el egy esetleges közös cselekvés, illetve amikor már mindenki bajban van, az nem vált ki egy olyan pánikreakciót az emberekből, az emberiségből, ami viszont szükségszerűen és törvényszerűen félreviszi ezt a nagy közös kísérletet. Elég, ha csak belegondolunk mondjuk a középkori nagy fekete halál járványban, amiben a korabeli Európának közel fele elhalálozott, tehát egy elképesztő járványról van szó, és nagyon gyorsan megtalálták a felelősöket az eretnekek és a zsidóknak a személyében, akik ugye ezért úgymond felelősek voltak. Na most, ha a menekült kérdést említetted, hogy a menekültek többsége ugye nem életszínvonal növesztés céljából hagyta el hazáját, hanem például Szíriában a középosztály jelentős része egyszerű szükségletből, mert képtelen volt a továbbiakban ott megélni, és nem pedig azért, hogy nem tudom, növesszen az egzisztencián. Van-e olyan forgatókönyv, vagy olyan megoldási ötlet, amely a menekült hullám visszaesését eredményezheti? Tehát, hogy hogyan lehetne ennek elejét venni, vagy legalábbis hogyan lehetne ennek a fokozódását meggátolni? Szerintem tökéletes megoldás nincsen.
Szóval vannak a történelmek olyan tektonikus mozgásai, amelyeket nem lehet mérnöki eszközökkel, vagy az erőszaknak az eszközeivel, vagy a kettőnek a vegyítésével tökéletesen megoldani. Az biztos, hogy egy nagyon jó példa Afganisztánnak az esete, ahol ugye most kivonult az Egyesült Államok, és kezdődik minden előről. Ugye már menekülnek az emberek a tálibok elől, rengeteg afgán menekülttel találkoztam, akiknél persze hát nyilván jobb azért Németországban élni, mint Afganisztánban, már mint gazdasági, pénzügyi szempontból is, de hát azért, ha én ott lenne a családom, akkor én is eljönnék az egész biztos, mert most a szomszédot robbantották föl, most lehet, hogy csak a szomszéd településen robbantottak föl valakit, de az ember azért úgy így nehezen tud tervezni. És hát azt láthatjuk, hogy egy 20 éves, a világ első számú szuperhatalma által 20 évig fenntartott katonai és egyéb fejlesztési mindenféle expedíció nyomán gyakorlatilag kezdünk visszalépni az éró kőre Afganisztánban. Ebben mi volt egyébként az amerikai megfontolás? Hogy kivonulás? Igen. Kérdés, hogy mik a valós megfontolások és mik a nyilvánosságra hozott megfontolások. Nyilván benne van az, hogy 20 év katonai ott tartózkodás az rengetegbe kerül, és az Egyesült Államoknak pillanatnyilag sokkal komolyabb katonai kihívásokra kell felkészülnie, nevezetesen ugye a kínai és az orosz lehetséges konfrontációra való felkészülés az iszonyatos erőforrásokat fog igényelni, és egyre több katonai szakértő, védelmi szakértő figyelmeztet erre, hogy az Egyesült Államoknak fel kell tudnia készülni. Ennyire forró ez a helyzet? Igen. Az Egyesült Államok, Kína, illetve az Egyesült Államok és Oroszország között? Pontosan. Egyrészt ennyire forró, másrészt pedig ennyire forró lesz, hogyha az Egyesült Államok nem lesz képes elrettenteni attól ezt a két nagyhatalmat, hogy bármilyen fajta kooperált vagy koordinált támadásban gondolkodjanak. Tehát ez egy mindenképpen nagyon fontos szempont volt az Afganisztánból való kivonulás kapcsán. Nyilván volt egyfajta hamis remény is azzal kapcsolatban, hogy esetleg már valamit ott sikerült elindítani, de láthatjuk, hogy azért ezek nem így működnek ezek a dolgok. Úgyhogy most az eredeti kérésre visszatérve, én avval teljes mértékben egyetértek, amit lehet, meg kell tenni azokon a területeken, ahonnan indulnak a menekültek. Abban kételkedem erősen, hogy ezek a lépések, ezek nagyon komoly áttörést tudnak ezeken a területeken elérni. Lásd egyébként Afrikát is, a Közel-Kelet mellett, ahonnan még sokkal több ember tud megindulni adott esetben. Ez nem azt jelenti, hogy tegyük fel a kezünket defetista módon, és akkor majd lesz, ami lesz. Hát illetve, hogy a politika, például a mi politikánk is arra hajlik, hogy ott oldjuk meg a problémát, ahol a probléma előáll. Tehát, hogy ne engedjük a vándorlást, hanem ott helyben oldjuk meg. Más kérdés, hogy hogyan, mivel. Így van, persze, tehát ezt nyilván ezt így ki lehet jelenteni. Másfelől pedig azt láthatjuk, hogy az a világnak a nagyhatalmai, az Egyesült Államok, Nagy-Britannia, Franciaország, ugye elsősorban Afrikában, azért elég hosszú évek óta van jelen, és próbálkozik kezelni az ottani legforróbb problémákat. Nyilvánvalóan, ha túl mélyen belemerülnek, akkor megjön a vád, hogy na mit keres ott Amerika, meg miért újra gyarmatosítás, és a többi, és a többi. Tehát, hogy azért ezt is be kell kalkulálni ugye a nyugati országoknak, hogy nehéz azért egyensúlyozni. Ezért nagyon fontos egyébként a történelmi perspektíva. Tehát volt ilyen a világtörténelemben. A népvándorlás egy kicsit erős példa, mert ott ugye nem fegyvertelen emberek, hanem gyakorlatilag kvázi országok jöttek, tehát fegyveres hadseregek érkeztek ugye Európába. Tehát van ilyen, amikor elindít akár a klímaváltozásból fakadó, vagy nagy járványokból fakadó lökés hullámok elindítanak népeket, és hát Róma is körbevette magát a 200-as években először történelmében egy óriási nagy városfallal, jelenleg is megvannak ennek a részei, hát tudjuk, hogy mi lett a sorsa. Vannak olyan mozgások, amiket nem lehet erőszakkal feltartóztatni, ezért elébe kéne menni, és azokat az adaptációs készségeket kéne fejlesztenünk, mint európai társadalom is, amely a legkisebb zökkenővel tudná ezt az akadályt venni, és azokkal az illúziókkal leszámolni, hogy a történelem azt meg tudjuk oldani a történelmet. De akkor azt mondod, hogy ezek az országok és ezek a térségek továbbra is részben kihelyezett háborúk, tehát mondjuk úgy nagyhatalmak megütközésének terepei lesznek, mint például Szíria, hogy utaltál rá, mint például Afganisztán, ahogy azt tudjuk a közelmúlt történelméből. Igen, hát semmi nem mutat abba az irányba,
és ezt nem csak így mondom, én mondom, hanem tényleg a világvezető elemző mélyei is, hogy ebben a két térségben bármilyen fajta előrelépés történt volna perspektívikusan. Egyébként, hogyha megkérdezem, nekem azok az ismerősök, akik elmenekültek, ők abóvó kizárták, hogy visszamennének oda, mert vége van, azt mondták az ország. A Szíriáról mondod ezt? Igen, ezt most mondjuk konkrétan Szíriáról. Értelmiségi emberekről van szó. Lehet, hogy majd 80 év múlva lesz valami, de hát ugye az ember nem kötelezhető arra, hogy feltegye az életét arra, hogy romok között szaladgáljon és próbálkozzon. Ott is óriási nagyhatalmi érdekek csattannak össze, ugye az orosz jelenlét, az amerikai jelenlét a közelben, ez önmagában egy nagyon nagy mértékben, hogy úgy mondjam, színezi. Egyébként muszáj, hogy ennyire embertelen legyen a világ. Most tudom, ez egy ilyen naív megközelítés, de mégiscsak ilyen gyerekként kérdezem, hogy kikötők, bázisok, befolyási övezetek megszerzésért simán feláldozzák emberek százezreit. Ez sohasem fog megváltozni a világpolitikában? A történelmi analógiáink azok azért azt mutatják, hogy olyanra nem volt még példa az emberiség történelmében, hogy itt az emberek rájöttek volna globálisan, hogy jaj, hát szociopaták vagyunk, és hát miért kell ezt csinálni, miért kell egymást üldözgetni, meg ütni, verni, próbáljunk összefogni, és próbáljuk egymást segíteni. Tehát ilyen így a világtörténelemben egy ilyen modellt nem tudnék felmutatni. Most ez lehet, hogy egy kicsit ilyen szinte ügyefogyottan hangzik, annyira egyszerű, de hát mint a helyzet nagy volt a kérdés is. Nem ahhoz próbáltam alkalmazkodni, de tényleg próbáltam volna ilyen nagyon leegyszerűsíteni, mert voltak éppen ez ennyire egyszerű, hogy nagyon sok esetben, ha végignézzük a történelemnek az úgynevezett nagy komoly szereplőit, a nagy államférfiakat, uralkodókat, királyokat, akkor azt látjuk, hogy szociopaták, akik folyamatosan hódítani és mészárolni akarnak, hogy minél több legyen nekik. Nem hangzik túl tudományosan, de voltak éppen tényszerű. Igen. Voltak éppen tényszerű. Persze tudják ők azzal magyarázni, hogy ők egy ilyen proaktív expanzionizmust folytattak, annak érdekében, hogy aztán minél távolabb tolják a központtól a perifériát, hogy ha jönnek majd a hódítók, akkor minél messzebb tudják őket tartani. Ez lehet egy magyarázat. Pontosan tudjuk azért, ha most végigmegyünk a nagy-nagy szereplőin a történelemnek, hogy a vagyonszerzés, meg a befolyásszerzés azért az volt a fő motívum. Még mindig a menekültekről érdeklődve, a befogadó országok társadalmaiban a menekültek érkezése valóban gyökeres változást eredményezhet? Hát függően az érkezők számától és az érkezés időbeli dinamikájától igen. Tehát ez az egész biztos, és ezt nem szabad szerintem szőnyeg alá söpörni, hogy mondjuk egy zártabb német kisvárosba nagyobb számú más kultúrájú menekült érkezik, akkor az mindenképpen megingatja a kulturális biztonságérzetét az embernek. Nem feltétlenül azért, mert szélső jobboldali meg náci, hanem azért, mert neki kialakult már a maga kis kulturális rendszere, és hirtelen abba odaérkeznek emberek, akik azt a nyelvet nem értik. Már konkrétan magát a nyelvet sem, meg abban a kultúrában sem mozognak otthonosan. Ez nem kéne, hogy egyébként szélsőséges jelenségé eszkalálódjon. Erről beszéltem többek között, amikor az adaptációs készségnek a fejlesztésére utaltam, hogy erre föl lehet készíteni részben a befogadó társadalmat, másik rész pedig az érkezőket. Hogy itt egy találkozó zajlik, kultúráknak a találkozása, és tudomásul kell venni, hogy ez egy érzékeny folyamat. Például az Egyesült Államokban jelentős társadalmi, kulturális változás következett be a latin-amerikaiak, a kínaiak, az európaiak tömeges megjelenésével évekkel vagy sok évvel ezelőtt? Most leginkább azért a latin-amerikai menekülteknek az érkezése, ugye az a legnagyobb kulturális, hogy úgy mondjam, sok az Egyesült Államokban, bizonyos területeken. Természetesen nyilván, mert nagyon sok minden, tehát másfajta mentalitást hoznak magukkal, másfajta vallást is hoznak egyébként magukkal. Ugye a latin-amerikai menekülteknek egy jó része katolikus, vagy evangéliumi keresztény most már, de nagyon jellemző rájuk a transzcendensbe vetett hit, a csodáknak, meg a tekintélynek ugye az elfogadása, szemben a már szekularizálódottabb, vagy éppenséggel puritán, protestáns amerikai társadalommal. A kommunikációnak a hiánya, annak az ellehetetlenülése a nyelvi különbségek miatt, ez természetes, hogy eredményez egyfajta kulturális sokkot.
De ez mindenképpen probléma, mindenképpen megoldandó probléma, nagyon sokat kell rajta dolgozni, és nem megy zökkenők nélkül, ez egész biztos. Viszont az a lónak a másik oldala, hogyha erre rájátszunk mondjuk politikai érdekből, amire ugye történik. Elkezdjük kergelni az anyaországbelieket, azt mondod, ugye? Igen. Uh-huh. Na most van ezeknek a kérdéseknek ezek szerint egy elvi szintű megoldása. Olyasmire gondolok, hogy mondjuk kimondja, vagy kérdezem inkább, kimondhatja egy európai állam, hogy aki az ő területére érkezik és itt akar élni, annak be kell tartani bizonyos emberiességi vagy emberiségi normákat az oda menekültek saját vallási normáival szemben. Tehát például nem csonkíthatja meg a kislányát, azaz nem követhet el ilyen exciziót például. Ez utóbbi esetben kapcsolatban abszolút azt mondom, hogy igen, és nagyon sok esetben abszolút azt mondom erről, hogy igen. Eleve ugye az Európai Unió is egy normarendszerre épül, egy étoszra épül, és arra senki nem kötelezhető, hogy olyan szokásokat fogadjon be, amely ennek az étosznak, ennek a normarendszernek nem felel meg, és alapvető emberi jogokat sér. Tehát ez, azt gondolom, mindenkinek a joga azt megszabni, hogy a lakásába kit enged be, tehát ebben maximálisan egyetértek. Úgyhogy hát ez is annak a fajta folyamatnak a része kell legyen, amiről az előbb utaltam, hogy nem pusztán a befogadó társadalmat kell, hogy úgy mondjam, edukálni, hanem az érkezőket is, hogy itt nagyjából mi vár rájuk, és hogy mik azok az egyébként tágkeretek. Tehát itt Európában az a szerencse, hogy ugye a szekuláris államnak a koncepciója az arra alapul, hogy pusztán abba szól bele az állam, hogy ne essünk egymásnak világnézeti okok miatt. Tehát azokat a kereteket biztosítja, amelyeken belül az ember a saját világnézeti meggyőződését gyakorolhatja, mindaddig, amíg ez a világnézeti meggyőződés más embernek a testi épségét vagy tulajdonát nem veszélyezteti. Úgyhogy nagyon sokan egyébként algériaiakkal, afganisztáni menekültekkel beszélgettem, akik kifejezetten mondjuk az iszlámnak egy radikális verziója elől jönnek el, nem mondnak nekik ebből elég, és ők egy szabadabb. Hát ők maguk is kritika tárgyává teszik azt, amit egyébként mi hajlamosak vagyunk Európából egy kalap alá venni. Egy kalap alá. Ő muszlimként jön át, csak azt mondja, hogy nem azt nem kéri. Ő maga szeretné ezt megélni, úgy, ahogy ő ezt elgondolja, és nem kívánná azt, hogy az állam a politika eszközével és a jog eszközével kényszerítse az ő gondolkodását, vagy az ő világnézetét egy bizonyos adott muszlim interpretáció irányába. Németországban láttam erre remek példát, a német televízió, hogy mire lehet használni egy tömegtájékoztatási eszköz, hogy amikor különösen nagy számban zúdultak be a menekültek, akiket én nem szeretek migránsoknak nevezni. Szóval jöttek be a menekültek, és a német televízió, közszolgálati televízió rendszeresen megszakítva az adását, edukálta, tanítgatta őket. Tehát elmondták, de nem többen, mint 5 percben leegyszerűsítve, hogy a német alkotmány mit enged meg önöknek, és mit nem, és az ő nyelvükön. Tehát nem német anyanyelven, hanem az ő saját anyanyelvükön. Aztán az iskolarendszerről tartottak. Ezek ilyen 3-4 perces 2 műsorszám, egy film és a híradó között kifejezetten, tehát egy felnőtt társadalom, láttam akkor erre a példát, így jár el, így fogadja be. Tart egyfajta, vagy tesz egyfajta cezúrát, tehát azt mondja, hogy ti idegenek vagytok, szívesen fogadunk benneteket, de a normáinkkal azonosulni kell, mert egyébként nem tudunk együttműködni, vagy együtt élni. Igen, ez így lenne a normális. Ugye a helyzet akkor válik problémással, amikor hirtelen tényleg valami nagy katasztrófa eredményeképpen hirtelen érkezik nagyon sok ember, mert ugye nagyon nehéz azt tényleg menedzselni. Borzasztó illúzió lenne, ami ránk fog szakadni, hogy a menekült kérdés az egy elintézett, illetve kényszereszközökkel elintézhető kérdés. Nem lehet ezt elintézni. Nem most az 1-2 évből induljunk ki, néhány éves akár perspektívában is számíthatunk, vagy akkora, mint a 2015-ös, vagy annál sokkal nagyobb volumenű menekült áradatra. Ezekre érdemes lenne előre felkészülni, akár csak a klímaváltozás következményeire is, mert amikor jönnek, akkor már késő lesz. A fokozatosságnak a mechanizmusait, ha lehet, akkor kialakítani. Soha nem milyen területen, vagy milyen tekintetben? A kibocsátó államokkal való tárgyalások révén részint, hogy ezek a fajta menekült lökések, ezek ne azonnal érkezzenek el hozzánk, legyen idő a felkészülésre. A befogadó társadalmak ugye edukálása, tökéletesen ezt a kérdést nem lehet megoldani. Ebben biztosak lehetünk. Tehát vannak olyan problémák, amelyekkel kapcsolatban nem szabad a tökéletesség illúzióját ápolnunk magunkban, mert annál nagyobb lesz a csalódás, és a csalódást meg bizonyos politikai erők kihasználhatják
nagyon komoly válságoknak a gerjesztésére. Beszéljünk az iszlám terrorista radikalizmusról. Ugye Bin Laden kiiktatásával, az Al-Qaida mondjuk így meggyengítésével és az iszlám állam meggyengítésével eltűnt-e az iszlám terrorista radikalizmus az életünkből, legalábbis az európai emberéből, hiszen azért ott van például a Boko Haram nevű iszlamista ugye terrorszervezet, amely ugye mind a mai napig rendszeresen iskolás lányokat rabol el például Nigériában. Hát nem tűnt el, ez nem is eltűnthető jelenség egyébként. Bin Ladennek a kiiktatása valójában egy szimbolikus cselekedet volt, már akkor sem ő volt a tényleges de facto vezető szervezetnek, illetve ugye ezt fokozatosan átvette az iszlám államnak nevezett bűnszervezet, az Al-Qaidának a szerepét, de az iszlám állam sem szűnt meg. Tehát ugye a szíriai bázisát, központját azt nagyjából felszámolták, de a Szíria keleti és iraki nyugati részében levő nagy pusztaság az nagyon nehezen kontrollálható, infrastruktúra nélküli, és az ott megbújó, folyamatosan mobil, folyamatosan mozgó különböző sejteknek a felszámolása az nagyon-nagyon nagy nehézségekbe ütközik. Nem beszél arról, hogy a szimpatizánsok azok megvannak az egyébként a normál társadalomon belül is. Érdekes, hogy pár évvel ezelőtt, amikor éppen folyt az ISIS-nek, az iszlám állam szíriai központjának a felszámolása, akkor izraeli titkosszolgálati szakértők nyilatkoztak, valamelyik lapnak, most már nem emlékszem, hogy melyikben volt ez olvasható, és akkor azt mondták, akiknek ugye azért van tapasztalatuk ugye az iszlámmal való konfliktusok terén, hogy ők elhibázottnak tartják azt a stratégiát, hogy felszámolják az iszlám állam központját. Mert ott ők legalább tudják, hogy hol vannak. Oda már be tudtak épülni, megvannak az informátoraik. Hát kifejezetten ellenezték ezt? Kifejezetten ellenezték, igen, és azt mondták, hogy igen, mert onnantól fogva, hogyha széttrancsírozod, akkor azt jelenti, hogy egy rákos sejtet elkezdesz az egész szervezetbe szétterjeszteni. És míg ott körülbelül tudtuk, hogy kit és hol van a címzett, hol kell megtalálni, milyen telefonszámot kell lehallgatni, most így nagyon leegyszerűsítve a kérdést, hova kell az informátorokat beépíteni, szétfröccsent az egész, nem tudjuk, hogy hol vannak. És óriási networkkel, hálózattal rendelkeznek. Az iszlám állam kapcsán egyébként nagyon fontos megemlíteni azt is, ami kicsit érthetőbbé teszi ennek a látszólag honnan nőtt ki a földből ugye ez a szervezet, ezt a fajta csodálkozásunkat, hogy és van ebben a nagyhatalmaknak is megint csak sara. Ugye a Saddam Hussein féle rezsimnek a megdöntése után az ottani kormányzó pártnak, Baath pártnak a megdöntésével rengeteg olyan ex-iraki titkosszolga, rendészeti, katonai vezető állt be az iszlám államba, akik a nyugattal szemben harcoltak, az Egyesült Államokkal szemben harcoltak, és katonai titkosszolgálati tudással gazdagították ugye a szervezetet. Tehát nem kell csodálkozni, nem a földből nőttek ki azok a fajta operatív, műveleti, akár propaganda eszközök is, amelyeket az iszlám államtól tapasztaltuk, és azt is hozzáteszem, hogy ezek az ex-iraki titkosszolgák és katonai vezetők viszont az orosz, illetve még annak idején a szovjet KGB-től tanulták a mesterséget, mert ott képezték ki őket. Tehát azért, hogy minden hogy tud összefüggni, és milyen bonyolult módon. Tehát hogy ilyenben csak úgy bele sétálni, bele gázolni, és aztán úgy megfordulni és elmenni, lehet, hogy több kárt okoz, mint hasznot. Van-e esély a szakemberek véleménye szerint, és te úgy miután olvasod a szaksajtót, nyilván tudsz erre válaszolni, egy hagyományos világháborúra? Vagy a konfliktusok továbbra is megtarthatók lokális keretek között? Van esély, ez a rövid válasz. Van esély világháborúra? Van esély hagyományos globális háborúra. Szemben a ma talán divatosabb nézettel, hogy jaj, hát ezek majd biztos ilyen kiber csaták lesznek, csak amikről mi nem fogunk tudni. Ilyenek is lesznek, sőt vannak. Ez egyértelmű. Nagyon komoly esélye van a hagyományos fegyverekkel eszkalálódó
háborúkra is. Puskával, meg tankkal, meg rakétákkal? Meg rakétákkal, meg harci repülőkkel, meg harci hajókkal, meg tengeralattjárókkal, és a többi, meg hiperszónikus fegyverekkel. Ha megnézzük ugye a világ nagy országainak a katonai költségvetését, akkor azt láthatjuk, hogy ha nem lenne esély erre, akkor ők nem fejlesztenék a hadseregüket. Akkor nem gondolkoznának mondjuk a hiperszónikus fegyvereknek a fejlesztésében, vagy pedig nukleáris meghajtású és nukleáris navigálású műholdaknak a fejlesztésében, amiben például az Egyesült Államok gondolkozik. Elképesztő fejlesztés zajlik a hagyományos fegyverzetek terén. Most a legutóbbi hír talán ugye Nagy-Britannia kapcsán, akik ugye a nukleáris arzenáljukat fejlesztik, ami egy óriási sokkot okozott ugye nagyon sokak számára, de hát ugye abból indulnak ki, hogy az elrettentésnek az erejét növelni kell, azért, mert egyre komplikáltabb, egyre komplexebb fegyverrendszerek állnak föl az ellenséges hatalmak részéről, és ezért csak egy megfelelő elrettentéssel tudjuk őket elrettetteni attól, hogy ezeket a fegyvereket bevessék. A probléma egyébként, és ezért tudja nehezen elképzelni az ember azt, hogy ebből majd lesz egy harmadik világháború, mert hát mindenki tudja, hogy ez önmegsemmisítéssel is járna. Hát az emberek azért csak nem olyan hülyék, ugye, hogy maguk ellen fordítsák a fegyvert, vagy hogy Mandinerből visszapattanjon rá maguk. Hát ez a nyugtató ebben a kérdésben, ez a Seduxen, hogy úgyse fogja kivégezni saját magát bármely ország vagy nagyhatalom vezetője. Igen, vezetője. csak ha belegondolunk a két világháborúnak a kirobbanásába, egyik sem úgy indult el, hogy jött az XY, és azt mondta, nem most akkor kirobbantok egy világháborút. Általában a háborúk azok téves, angolul ezt mondja miscalculation, tehát téves kalkulációból fakadnak a saját képességeim, illetve az ellenfél képességei és szándékait illetően. Churchillnek van ez a mondás, hogy bármennyire is magabiztos vagy abban, hogy meg fogsz nyerni egy háborút, jusson eszedbe az, hogy egyetlen egy háború sem tört volna ki akkor, hogyha a másik fél nem gondolta volna azt, hogy neki is van esélye. Mert akkor megegyeztek volna a tárgyalóasztalnál. Mert senki nem olyan ostoba, hogy elkezdjen törni, zúzni, hiszen még egy győztes hatalom is károkat szenved el egy háborúban. Az első világháború esetében ugye ultimátumot intézett az osztrák-magyar monarchia a szerbekhez, abban a hitben és reményben, hogy a szerbek úgyis megadják magukat, úgymond, tehát megfelelnek az ultimátumban foglalt követeléseknek, vagy ha nem, akkor meg elsöpörjük őket. Tévesen mértük fel az ellenfélnek a képességeit, illetve a szándékait, és tévesen mértük fel az ellenfélnek a képességeit. Ha nem is a szerbekét, de mögöttük álló oroszokét mindenképpen. És ilyenfajta konfliktus jelenleg a világban rengeteg van. Ezt hívja egy nagyon neves amerikai szerző, például Senkaku paradoxnak, egy japán szigetről nevezi ezt el, ami egy nagyon aprócska sziget, Tajvan és Japán között, aminek egyébként hát meg se találja az ember szinte a térképen. Azért van jelentősége, mert a kínai katonai befolyás, a dél-kínai tenger és az óceán, csendes óceán fölötti katonai projekció szempontjából geostratégiai jelentősége van. Ugye Japán amerikai szövetséges, Japán magáinak tartja ezt a szigetet, Kína pedig megint csak a magáinak. És a katasztrofális az lehet ebben, hogyha Kína azt gondolja, hogy ez olyan jelentéktelen sziget, olyan messzire van az Egyesült Államoktól, el tudom úgy foglalni, hogy igazából nem hal meg egyetlen egy amerikai sem. És akkor elfoglalom. Az amerikai úgyse fognak csinálni semmit, lesz majd egy kis parádézás, egy kis kommunikáció, ez az amaz. De mi van, hogyha az amerikaiak fognak csinálni valamit? Ugyanez a helyzet Tajvan esetében is. Ugyanezt mérte el Japán a másik világháborúban a Pearl Harbornak és a környező régiónak megtámadásával. Az Egyesült Államokat egy ilyen dekadens, nyugati, lecsúszott országnak tartották, mint ahogy most is, és egy hadvezér figyelmeztette őket, hogy aki Harvardon tanult korábban, hogy az Egyesült Államokkal nem kéne újat húzni, mert lehet, hogy most alszik, meg megy a kávézás és a cigaretta, de hogyha valaki a lábukra tapos, akkor össze fogják kapni magukat. És olyat csinálnak, amit még a világ nem látott. És olyat csináltak. És ez a Senkaku paradox, ez erről szól, hogy látszólag jelentéktelennek tűnő konfliktus globális eszkalációt eredményező katonai konfliktust rejthet magába. Az a kérdés ezek után, hogy mely térségek számítanak különösen jelentősnek egy potenciális globális konfliktus kirobbantása szempontjából.
Az Egyesült Államoknak a védelmi stratégiájában, illetve az azt ismerő elemzőknek a tanulmányaiban 4 nagyon fontos térség kerül kiemelésre. A Dél-kínai tenger, a Balkán, Ukrajna és a Baltikum. Nagyon érdekes, hogy ebből a 3 itt van a szomszédban, 2 egészen közel a szomszédban, ugye Ukrajna és a Baltikum. Emellett ugyanakkor nagyon komolyan számolnak a sarkkörön zajló változások által kiváltott katonai konfliktussal is. Ennek az időzítése kevésbé belőhető, de legalább ekkora veszéllyel fenyeget, mint az előbb elsorolt régiók. Na most, ha nézzük azt, hogy az idáig létrejött, a közelmúltban létrejött konfliktusok milyen hatással voltak a világra, furcsa jelenséget figyelhetünk meg. Ugye Oroszország évekkel ezelőtt megtámadta Ukrajnát, elfoglalta a Krím-félszigetet, és a világ tulajdonképpen, a világ keze meg volt kötve, mert nem akar globális fegyveres konfliktus kirobbantani Oroszországgal. Aztán ugye, ahogy mondtad is, Kína állandó fenyegetést jelent Tajvan számára, megközelítőleg mostanában is ugye hadgyakorlatot tartott Tajvanhoz közel. Amennyiben Kína megtámadná Tajvant, amire van esély, vagy a fenyegetés mindenképpen eszkalálódni látszik, valószínűleg ugyanaz lenne a helyzet, mint Hongkong esetében, amelyet fenyegetett, majd aztán bevonult, és a kommunista Kína eluralta, amit a világ, hát kisebb-nagyobb, de mégiscsak tehetetlenséggel követett. Észak-Korea a harmadik, amely akadálytalanul sanyargatja a népét és fenyegeti a környezetét is. Tehát a világ mintha nem tudna, vagy nem akarna semmit tenni. És akkor a gátlástalanság példáit napestig lehetne sorolni. Ez mindig így lesz, amíg a világ világ? A gátlástalanság az mindig így lesz szerintem, amíg a világ. Az erre adandó reakciók terén lehet számítani változásokra. Az első világháborút nem sokkal, néhány évvel megelőzte az első meg a második Balkán-háború. Egyből se lett világháború. Egy szarajevói merényletből lett végül világháború. Ezeket iszonyatosan nehéz kiszámítani, és be kell látnunk azt, hogy erre exakt képletünk nincsen. Itt forgatókönyvekkel lehet dolgozni, különböző forgatókönyveket lehet kidolgozni, és azoknak az ismeretében lehet esetleg azt sejtenünk jobban, hogy most mihez állunk közelebb. Tajvan esetében egyébként az amerikai védelmi elit is megosztott, hogy vajon bemeri-e vállalni Kína a háborús lépést, vagy nem. Most egyre többen már vezető katonai szakemberek, tehát aktív katonák is úgy vélekednek, hogy igen. Tehát az elkövetkező... Hát, hogy le fog rohanni Kína, Tajvan? Hogy az elkövetkező 5 éven belül erre sor fog kerülni, és ezt egyébként az indokolja Kína részéről, hogy pillanatnyilag katonailag a térségben előnyben van az Egyesült Államokhoz képest egy ilyen hirtelen hadviselés. Bár húzódik egyre inkább Amerika is rá erre a térségre, tehát azt látom, hogy azért egyre ő maga is próbál az elrettentés ilyen-olyan eszközével élni. Igen, így van, ez így van, és ez is kérdés, hogy mikor fog elcsattani, vagy elpattani ez a húr, de Kína az elmúlt években elképesztően fölfejlesztette a rakéta rendszereit abban a térségben, amelyekkel amerikai katonai célpontokat el tud találni, az óceánon lévő amerikai bázisokat, illetve hadihajókat. Elképesztő módon fejlesztette a tengeralattjáró és a drón és a légi képességeit is. Tehát ez pillanatnyilag az amerikai védelmi szakértők részéről a konklúzió, hogy pillanatnyilag előnyben van Kína egy gyors győzelem szempontjából. Tehát itt ugye arra kell gondolni, hogy Tajvánnak ugye a katonai ereje az elhanyagoltó Kínához képest. Mivel Tajvanon nem kell amerikai katonai erőbe ütközniük, ezért amerikai katonai veszteség, emberveszteség nélkül el tudná nagyon gyorsan foglalni Tajvant. Az amerikai közvéleményt nehezen lehetne rávenni arra, gondolják ezt a kínaiak, hogy belebocsátkozzanak egy ilyen háborúba, ami potenciálisan egy regionális vagy akár globális háborúvá is szélesedhet. Sőt, és egyébként ez az oka annak, hogy Kína Európában is próbál magának szövetségeseket keresni, illetve próbálja megosztani a nyugati szövetséget. Sokan mondják azt, hogy jaj, ezek a szankciók az EU részéről, ezek ilyen értelmetlen dolgok. Nem, abszolút nem azok. Kína próbálja aláásni az európai közvéleményben az Amerika melletti szövetséget. Annak érdekében, hogy egyre kevésbé kelljen számolnia azzal, hogy egy esetleges tajvani elleni háború esetén Amerika
építhet az európai szövetségeseire. Viszont, hogyha Amerika nem építhet az európai szövetségeseire, akkor nem biztos, hogy bevállal egy ilyen konfliktust, mert nem lesz meg hozzá nemzetközi közvéleményben a támogatottsága, és akkor az lesz, ami történt a Krímben, és hogy az egyéb példákat, amiket említettél. Tehát ez megint egy ilyen játék, vagy egy ilyen játszma, próbálom elképzelni azt, hogy te mit fogsz csinálni, ha én lépek egy ilyet. Sőt, nem csak az, hogy te mit fogsz, hanem a te szövetségeseid még fognak csinálni. Ha már említetted a fegyverfejlesztéseket, egyáltalán a hadászati pénzeknek a megugrását, léteznek esetleg olyan fegyverfejlesztések, amelyek révén nem beszélhetünk a kölcsönös sakkban tartásról, mert az egyik fél előnyben van a másikhoz képest. Említetted ugye az angol példát, de mondjuk a nagyhatalmak, Amerika, Kína, illetve Oroszország esetében ez hogy áll, ez a kiegyenlítettség, vagy ki nem egyenlítettség? Igen, létezik ilyen fegyverfejlesztés. A kérdésnek a másik felére nagyon gyorsan azt tudom válaszolni, hogy épp az benne a katasztrófa, hogy nem lehet ezt nagyon pontosan tudni. Például a hiperszonikus fegyvereknek a fejlesztését komoly nemzetközi egyezmények nem szabályoznak. A hiperszonikus fegyverek azok a fegyverek, amelyek a minimum hangsebesség 5-szörösével képesek egyrészt közlekedni, másrészt pedig eltérően az interkontinentális ballisztikus rakétáktól, amelyeknek a röppályája kiszámítható egy bizonyos ponton túl. Tehát pontosan tudom azt, hogy amikor már itt tart, akkor hova fog becsapódni és mikor, tehát fel tudok rá készülni, és nem kell dilemmáznom, hogy jaj, lehet, hogy nem tudom, hova fog becsapódni, és akkor csinálok valami olyat, amit nem kéne. A hiperszonikus fegyvereket navigálni lehet között, miközben ilyen elképesztő sebességgel mozognak. Tehát gyakorlatilag lehetetlen velük szemben jelenleg védekezni. Ezért megnövelik az úgynevezett preemptív csapásoknak a kockázatát, tehát egy hatalom, amelyik fél attól, hogy egy konfliktus már ott tart, hogy a másik bevesse a hiperszonikus fegyverét, azt mondja, hogy én azt megelőzendő kilövöm a sajátomat, vagy a saját atomfegyveremet. Tehát megnöveli a hiperszonikus fegyvereknek a fejlesztése, és a szabályozatlansága nagy mértékben megnöveli egy nukleáris háborúnak a kockázatát, ugye az elemzők szerint. A szakfolyóiratokban arra hívnak fel a szakemberek, hogy gyakorlatilag a kölcsönös elrettentésnek az elve megszűnt, viszont maradtak az atomrakéták, maradt az atomfegyverkezés fejlesztése, és egy atomháború kockázata, egyébként a szakértők szerint a hidegháború óta, a kubai rakétaválság óta, mondja ezt a Clinton kormányzatnak a non-proliferációért felelős szakértője egy könyvében, a kubai rakétaválság óta most a legmagasabb. Úgyhogy nagyon sokan például... Az atomháborúnak a kockázata? Igen, így van. Nagy-Britanniában egy egyetemen folyik illetve egy egyetem bázison folyik egy nagyon komoly kutatási program, amely szerint gyakorlatilag az atomfegyverkezésnek egy következő fázisába léptünk be. Egyrészt ezek miatt a problémák miatt, másrészt a mesterséges intelligencia és az atomfegyverkezés ötvözése, harmadrészt pedig a hiperszonikus fegyverek és az atomfegyverkezés ötvözése miatt. Tehát emiatt a hidegháborúra jellemző statikusabb, a kölcsönös elrettentés elvére alapuló atomfegyverkezés paradigmája idejét múlttá vált, és egy kiszámíthatatlan, nagyon gyors, nagyon hirtelen, abrupt eszkalációval fenyegető konfliktus veszélye fenyeget bennünket. Tehát akkor azt mondod például, hogyha ezt lefordítjuk konkrét országokra, hogy attól már tartanunk kell például, hogy az Egyesült Államok és Kína jelenlegi gazdasági háborúja a fegyveres konfliktusba torkollik. És ugyanez igaz lehet az Egyesült Államok és Oroszország kapcsolatára. Sőt, hát az Egyesült Államok jelenleg nem tudna sikerrel megvívni egy ilyen kétágú háborút, ugyanakkor megvan a veszélye egy koordinált támadásnak a Kína és Oroszország részéről, igen, mivel hogy ők pontosan tudatában vannak annak, hogy az Egyesült Államok pillanatnyilag nem képes egy ilyen háborúnak a sikeres megvívására. Tehát védelmi szakértők beszélnek erről, tehát nem egy ilyen, ezt én mondom hasamra ütve, hogy ez egy nagyon komoly probléma. De mondd meg, mit akar Kína tulajdonképpen a világtól? A dél-kínai tenger hosszú évek óta ugye komoly konfliktusok és folyamatos kínai erődemonstráció terepe. Kezdetben a partmenti országok, ahogy följegyeztem, Fülöp-szigetek, Malajzia, Vietnám sérelmezték Kína terjeszkedő politikáját. Egy ideje, ahogy beszéltünk róla, Amerika megpróbálja ezt visszaszorítani, márhogy Kínát, és itt ugyanaz a kérdés, mint korábban volt mondjuk a gazdag emberek esetében, hogy miért nem elég sohasem az, ami van. Szóval miért gondolja csak nem 10 millió négyzetkilométeres, 1 milliárd 400 millió lakosú Kína, hogy csak akkor van biztonságban a világból, egyre nagyobb területeket von az ellenőrzése alá. Az Egyesült Államok részéről volt egy ilyen naív optimizmus, ugye a Kínának a beengedése a világkereskedelmi szervezetbe, és a többi, ez
Ez majd demokratizálni fogja az országot, és egy ilyen kölcsönös együttműködésen, kölcsönös kis alkukon, kompromisszumokon alakuló. Ezt te amerikai naivitásnak mondod? Ez szerintem naivitás volt. Egyébként ezt ma már vezető amerikai Kína szakértők is elismerik, hogy azokat a fajta kínai nacionalista ideológiákat, illetve azt a fajta nacionalista ideológiát, amely most jelenleg Kínában uralkodóvá vált, és amely egyáltalán nem ezt a bezárkózó kínai mentalitást tükrözi, amit sztereotíp módon mi ugye elképzelünk a kínaiakról, tehát ezt fölváltotta, és egy kifejezetten egy globális dominanciára törekvő kínai expanzionizmust eredményezett. Ugye a dél-kínai tengernek azért a jelentősége az nem is pusztán regionális, mert tudjuk, hogy a világkereskedelmek egy nagyon nagy része azon keresztül halad át, évi 3,4 trillió dollárnyi értékben, és ugye Kína dominálni akarja ezt a térséget. Kína, az Egyesült Államok meg ezt nem engedheti meg magának természetesen. Az elképzelhető, hogy Kína lesz a világ új szuperhatalma? Én ezt azért nem tudom elképzelni, mert van ezért itt egy olyan erős hatalom az Egyesült Államok személyében, amelyik ezt nem fogja megengedni. Hogyha megnézzük a világ országainak a katonai költését, akkor az összköltésnek a közel 40%-át az Egyesült Államok költi el. Kínának a költés ennek az 1/3. Tehát azért még mindig itt tartunk, ez egy 2020-as adat. Úgyhogy az Egyesült Államok nagyon erős ország továbbra is, gazdaságilag is, katonailag is, intellektuálisan is, elképesztő know-how van az Egyesült Államokban, amelyet, hogyha háborús célokra fognak összpontosítani és fókuszálni, hogy a világháborúban, tehát ugye a civil szféra is beáll ebbe, mert megtámadva érzi magát, akkor az óriási nagyságrendű változásokat fog tudni eredményezni. Ez nem azt jelenti, hogy az Egyesült Államok lenyomja a víz alá Kínát, de azt, hogy azt fogja gondolni, hogy le fogja tudni nyomni, és hogy itt egy Egyesült Államok által dominált világrendet fog tudni kialakítani, az viszont igen, és ez vezethet nagyon komoly konfliktusokhoz. Egyébként, hogyha Kína mégiscsak a világ szuperhatalmává lenne, az milyen hatással lenne a világra, vagy milyen hatással lenne akár még ránk is, Európára, illetve Magyarországra? Hát ez nagyon függ attól az ideológiától, amit Kína képvisel, és egyébként hát azt nagyjából tudjuk, nem? Igen, ezt tudjuk, és nagyon nagy kétségek vannak azzal kapcsolatban, hogy ez változna. Pont ez volt ugye a várakozás, ugye erre utaltam az előbb, hogy nagyjából a kommunista, ateista ideológia az kifut a divatból, és egyébként voltak is erre mutató jelek, mert ugye a civil társadalomnak, ha itt mondható, vagy hát a középrétegnek az erősödésével, már ennek jóval bonyolultabb azért kínai képlet, de ennek az erősödésével azért a kínai kommunista pártnak az ideológiai szorítása is felhígult. Aztán jött a jelenlegi vezetés, és hogy úgy mondjam, rendet tett. Elemzők szerint pontosan ez lett a csapdája, és ez lett a végzet a jelenlegi kínai vezetésnek, amit ő az erősségének hisz. Hogy az autoriter, kommunista, állampárti ideológia és az állampártiság az csökkenti egy rendszernek az önkorrekciós képességét és készségét, és alkalmatlanná teszi arra, hogy egy globális szerepet sikerre vigyen, mert itt elképesztő adaptív képességre és önkorrekciós képességekre van szükség. És nem fog számolni azzal, nem tud számolni az összes változóval, az összes olyan tényezővel, amivel számolnia kéne. Tehát önmaga a lényegéből fakad, önmaga csapdája. Pontosan, igen, és ez az autorrezsimeknek a végzete szokott általában lenni, pláne akkor, hogyha globális ambíciókkal rendelkeznek, ugye erre is mutat azért jó pár példát a történelem. Az egy naív sztereotípia azt gondolni, hogy azért, mert látjuk Kínának a felívelését, és hogy minden szinte Kínába gyártanak, akkor most Kína átveszi ezt a szerepet. Azért ennél bonyolultabb a világpolitika és a geopolitika, és maga a kínai rendszer is. A kínai rendszernek hogy úgy mondjam, a betegségei, a gyengeségei, azok nagyon komolyak, nagyon erősek, és nagyon sokan számolnak azzal, hogy igazából a jelenlegi kínai vezetés a következő 10-15 évet adta magának arra, hogy ezt az előnyét, amit most relatíve, amivel rendelkezik, ezt ki tudja használni. Emiatt aztán belehajthatja magát olyan konfliktusokba, amelyekből nem fog tudni jól kijönni, mert hogy időtényező van, és abban reménykedik, hogy most itt az esély arra, hogy ugye a meggyengült, hiába történt változás az Egyesült Államok vezetése érén, a nyugati szövetségesi rendszer az előző elnöknek köszönhetően meggyengült. Tehát egyáltalán nem olyan magától értetődő az, hogy a nyugat beáll az Egyesült Államok mögé, relativizálódott az Egyesült Államoknak a morális súlya az előzőhez képest is, úgyhogy most kínálkozhat remény arra, hogy esetleg
az Egyesült Államokat ki lehet játszani. Na most, ha Kína, amire szintén utaltál, gazdaságilag próbálja egyre kijebb tolni a befolyási övezetét, ehhez nyilván szüksége van trójai falovakra, igen. Például a nyugati fejlett gazdasággal rendelkező demokráciákkal szemben. Lehet, hogy például Kína Magyarországgal valami ilyesmi szerepet akar eljátszatni? Kína nem humanitárius alapon köt gazdasági egyezményeket egyetlen egy országgal sem. Ugye ez a Selyemút kezdeményezés is arra épül, hogy geopolitikai, illetve gazdasági befolyás alá vonja azokat az országokat, akik ebben részt vesznek. Részben azáltal is, hogy biztosabban, hogy nem fogják tudni finanszírozni azokat a hiteleket, amiket kapnak Kínától, és így gyakorlatilag infrastruktúrát, illetve földterületeket, kikötőket, utakat, vasutakat, stb. Ad el Kínának. Tehát ez egy abszolút a geopolitikai terjeszkedésnek egy hogy úgy mondjam, a hardveres része. A másik pedig a percepció menedzsment. Ezért szükség van olyan országokra, olyan kezdeményezésekre, olyan egyetemekre, olyan kutatóintézetekre, stb., amelyen keresztül én meg tudom magamat jeleníteni. Már, hogy úgy mondjam, az ellenfélnek, a meghódítandó ellenfélnek a területén. Tehát ez az expanzió, ez egy nagyon-nagyon veszélyes játszma. Nem csak azért, mert ezáltal belekerülünk egy harapófogóba ugye az Egyesült Államok és Kína között, hanem azért is, mert ugye nem egy transzparens és nem egy demokratikus országgal állunk ilyenfajta viszonyban innentől fogva, hanem egy autoritár rezsimmel, amely a saját maga törvényei szerint teszi, amit tesz, egyelőre még nem erőszakkal. Na most itt van az Európai Unió, amely látszólag gyengének mutatkozik egy ilyen nagyhatalmi törekvéssel szemben, pontosabban amennyire az újsághírek alapján ezt olvasni lehet, próbálkozik hol a tárgyalásos megoldással, hol a szankcionálás eszközével, de igazából véve nem nagyon látom, lehet, hogy te ennek majd ellentmondasz, hogy az Európai Unió fölvette volna ezt a kesztyűt, és a maga eszközeivel szembeszállna a kínai törekvésekkel. Néhány Európai Uniós ország, többek között Magyarország is ennek már az egyik résztvevője, vagy az egyik, hogy úgy tetszik, szereplője. Hogyan látod az Európai Unió szerepét e tekintetben? Tehát mit tud tenni az Unió, illetve az amerikai segédlettel, hogyha az erőiket csoportosítják, akkor milyen módon képesek mégiscsak megállt parancsolni ennek a terjeszkedős politikának? A legutóbbi időszakban több erre vonatkozó utaló kísérlet vagy együtt gondolkodás zajlik az Európai Unión belül, de az Európai Uniónak önmagában a döntéshozatala meg a külpolitikája az nagyon sok sebből vérzik. Tehát ugye itt nem egy egységes külpolitikáról beszélünk, azért az Európai Unió nem egy állam, akik ugye szokták ezt mondani, hogy na itt egy birodalom az Európai Unió személyében. Európai Unió nem egy birodalom jelenleg. Önkéntesen lehet csatlakozni, önkéntesen lehet távozni, lehet vétózni, stb. Emlékszünk még a Szovjetunió idejéből, ott azért nem lehetett ezt így bejelenteni Észtországnak, hogy ki szeretnék lépni a Szovjetunióból. Még Csehszlovákiának sem lehetett, meg Magyarországnak sem. Pedig nem volt a Szovjetunió része. Igen. Az egy birodalom. Tehát itt a problémák strukturálisak, és nem feltétlenül konkrétan a kínai kérdéshez kapcsolódnak, hanem annál sokkal alapvetőbbek. De tény, hogyha nem ébred fel az Európai Unió, akkor már késő lesz e tekintetben is. És akkor már csak a követői leszünk, és nem az alakítói az eseményeknek. Van még egy terület, ami az elmúlt évtizedben került előtérbe, ez a kibertérben zajló idézőjeles hadviselés. Lehet, hogy ha lesz is háború, az átlagember számára ilyen értelemben láthatatlan kibertérben fog zajlani. Zsaroló vírusokkal, kémszoftverekkel, dezinformációk tömegével, ugye? Hát ilyen háború már van jelenleg is. Ennek ugye a mértéke az, ami kérdés, hát, hogy ez mikor fog eszkalálódni, de a kiberháború nagyon könnyen csap át tényleges háborúba. Tehát azért azt gondoljunk bele, hogy amikor egy ország megtámadja egy másik országnak a kritikus infrastruktúráit, tehát mondjuk beavatkozik akár az atomerőműnek a működésébe, vagy felrobbant egy atomerőművet, teszem azt. És az lehetőség. Lehetőség, igen, lekapcsolja ugye a villanyt, vagy a vizet, és a többi, ugye erre vannak azért példák. Vagy behatol egy olyan szoftvergyártó
NATO cégnek a rendszerébe, amely egyébként kritikus helyszínekre szállít szoftvereket, így ugye volt ez a SolarWind botrány nemrég az Egyesült Államokban, ahol ugye a Pentagon és amerikai kormányzati szerveknek a szoftverei lettek orosz vírussal megfertőzve, és hosszú időn keresztül olvasgathatták az ottani iratokat ugye az orosz titkosszolgálat részéről. Ezeknél nagyon-nagyon nehéz megítélni azt, hogy mikor fog elpattani itt a húr, és mikor fogja azt mondani a másik ország, hogy jó, akkor én most nem ellen csapok egy kiber válasszal, hanem oda csapok fizikai válasszal. Az is kérdés, hogy mikor fognak ezek egymást felerősítő tényezővé válni, tehát a hagyomány nem csupán kiber és aztán egy csapás, hanem a kiber párhuzamosan. Ugye ez a hibrid hadviselés, ugye egy divatos kifejezés manapság, amikor a kiberhadviselés tényleges fizikai hadviselésre is társul. Ennek példái vannak már most is egyébként, ugye Ukrajnában ez is megfigyelhető volt, de tény, hogy ugye a kiberhadviselésnek van egy olyan aspektus, amit még nem látunk, és ezért nem gondolunk benne, hogy milyen ennyire a küszöbén, a szakadék szélén táncolunk. Az azért furcsa, tudod, hogy ebben a globális világban sok nacionalista vezető állandóan a saját szuverenitására hivatkozik, meg nemzetállamra, miközben más országok szuverenitását semmibe véve avatkozik azok belügyeibe. Mert mondjuk egy amerikai választás, hogy arra utaljak, egyértelműen az amerikai polgárok belügye. Mégis ugye példa volt erre az orosz állami hackerek, meg ilyen álhírterjesztőknek a sokaság, hogy beavatkozott az előző választásba. Ez utóbbiban még egyelőre nincs bizonyítva, vagy legalábbis tényszerűen nem arra dőlt a dolog, mint amerre Oroszországnak érdeke lett volna. Van-e még egyáltalán értelme ezen a szálon, tehát ezen az 1000 szálon összeforrott világban beszélni nemzetállamokról, nemzeti szuverenitásról, hiszen kölcsönös kompromisszumok nélkül nem működtethető a világ. Ez azért már világosan látszik az utóbbi évek, vagy 1-2 évtizednek a tapasztalatából, nem? A nemzetközi rendnek az a koncepciója, illetve az a paradigmája, ha lehet ilyen csúnyán fogalmazni, amelyre gyakorlatilag a nemzetközi kapcsolatok az utóbbi évszázadokban épültek, az állami szuverenitás elve, tehát az állam abszolút szuverenitásnak az elve, ez megdőlni látszik. Ugye ez az elv azt jelentette, hogy legalábbis elméleti szinten, hogy az állam a territoriális, tehát a területi alapon szerveződő állam a saját területe fölött abszolút jogokkal rendelkezik. A szuverenitás ez ezt jelenti nagyjából. Senki nem jogosult arra, hogy beavatkozzon. Abból indult ki ez a rendezés, ez még ugye az újkornak a hajnalára vezethető vissza, hogy az állam képes nagyjából a saját határai között gondoskodni az állampolgárainak a jólétéről és a biztonságáról. Csak hogy a globális korszaknak a kihívásai ezt alapvetően megkérdőjelezik, ezt a premisszát, ezt az előfeltevést, hiszen ahogy beszéltünk erről, és ebben kezdtük ugye a beszélgetést, például a klímaváltozás erre egy nagyon jó példa, a klímaváltozásnak az okai és a következményei is a nemzethatárokat, illetve a megoldása is nemzeti határokon túl terjeszkedik. Svájcban ugye a magas hegyek között is találtak már mikroműanyagokat, garantáltan nem a svájciak vitték oda, hanem a légköri áramlatok, amikért ugye a egyébként szelektíven hulladékot gyűjtő és teljesen tiszta utcákat tartó svájciak nem feltétlenül tehetnek legalábbis akkora arányban. Tehet viszont a nem tudom hány ezer kilométerrel arrébi valamelyik X ország. Vagy nem akarok senkit megbántani, ahol ez nem így történik. Tehát a kiváltó okokról sem tudom lokalizálni és határok közé zárni, meg a megoldás sem. Én hiába tartom be magam részéről a különböző kvótákat és szabályokat és szelektív hulladékgyűjtés és stb., hogyha az 1500 kilométerre levő ország nem tartja be. Na most ki az, aki megmondja annak az országnak, hogy már pedig tartsd be? Ezért kérdezem, hogy például van akkor realitása egy világhatalomnak, vagy világkormánynak? Igen, tehát ebben ezt a kérdést feszegetjük, hogy itt meg kéne haladni egy alapelvet. Tehát ki kéne mondani azt, ugye, és itt már nagyon veszélyes vizeken evezünk, ki kéne mondani azt, hogy akkor meghaladjuk a nemzetállami szuverenitásnak az elvét, ezt viszont akkor csak úgy lehet meghaladni, hogyha elfogadjuk azt, hogy létezik egy egyetemes normarendszer, ami felette áll minden nemzetállamnak. Én még nem is a világhatalomról beszélek, hanem arról a normarendszerről, amelyből kinőhet egy világhatalom. Tehát amire a világhatalom hivatkozhat, hogy na, én ezt hajtom be rajtuk, nem a saját önkényes elveimet, hanem létezik egy egyetemes normarendszer, objektíve létezik egy egyetemes normarendszer, és én csupán annak afelett őrködöm. Azt nem tudom elképzelni, hogy olyan elvek mentén létre tudna ez jönni, amelyek valóban igaz elvek. Tehát ugye emberek vagyunk, és most ki az, aki megmondja, hogy mi a jó. Tehát itt már megint a morál és a teológia vizeire vezünk. Erre voltak példák egyébként a történelemben, tehát voltak ilyen hatalmak,
Ilyen volt így működött a római birodalom, így működött a nagysándori birodalom, így működött aztán a középkor is, ugye a középkori keresztény Európa, amely azt mondta, hogy igen, létezik egy ilyen egyetemes eszmerendszer, és a politikai hatalmaknak kötelessége ezt érvényesíteni, és amelyik politikai hatalom ezt nem érvényesíti, annak elveszti a legitimációját, és bárki megtámadhatja. Ugye a középkorban ez volt nagyon egyszerű ennek a politikai filozófiának a lényege. Most jelenleg ugye elképzelhetetlennek tűnik egy ilyen modellnek a felélesztése, viszont egy dolgot figyelmen kívül hagyunk, mégpedig az összeomlásnak a lehetőségét, illetve az összeomlás által az emberek mentális állapotában bekövetkezett változásnak a sajátosságait. Itt arról beszélek, hogy ugye az ember alapvetően hajlamos ilyen lineáris változásokba gondolkodni. Csak hogy ezek a katasztrófák, amikről eddig beszéltünk, ezek nem lineárisak. Ezek elvileg összeomlások. Ugye létezik egy ilyen tudományág is, ugye ez a kollapszológia, ami ugye az angol és a francia kifejezés alapján az összeomlás tant jelenti, amely arról beszél, hogy itt megyünk, és egyszer csak egy összeomlás fog bekövetkezni, amire nincsenek az emberek tudatállapotilag, mentálisan felkészülve, és ez pánikreakciót fog kiváltani az emberekből, és ennek a hatásai kiszámíthatatlanok. Jó, de akkor mi a megoldás? Tehát ezekre a globális problémákra semmi? Én azt gondolom, én nem tudom megmondani, hogy mi a megoldás. Hazudnék, hogyha azt mondanám, meg nem akarok ilyen bölcsnek tűnni. Én azt gondolom, hogy a megoldás felé vezető első lépés az, hogy szembenézünk a valósággal. Ez már egy óriási lépés lenne, hogyha szervezetten, magánemberként, média, a politika, a kutatóműhelyek és társadalom és stb. És vennénk a fáradtságot, meg a lélektani gyötrelmet, mert ez az, hogy szembenézzünk a különböző forgatókönyvekkel. Azt, hogy mi lehet ebből, mivé válhat mindez a helyzet, amiben benne vagyunk, és nem legyinteni arra, hogy mindig volt valami lényeg az, hogy egészség legyen, ugye szokták ezt mondani. Hát ha van valami, amit most komolyan kell venni a világban, akkor ez. Akkor nem az, hogy jaj, lehetünk megint kávézni a teraszra, hanem hogy engem egy kicsit ez így megzökkentett, amikor ezt láttam, hogy mindenki ettől őrül meg a vírus járvány után, hogy végre ki lehet ülni a teraszokra, hogy mert majd visszazökken minden a régi kerékvágásba, nem fog visszazökkenni minden a régi kerékvágásba, és ne is zökkenjen vissza minden a régi kerékvágásba, nem volt az annyira jó. Lehet, hogy bizonyos köröknek igen, de ha a globális egészet nézzük, akkor nem, és mint ahogy az előbbi beszélgetésből kiderült, a globális egészet kell nézni, mert előbb-utóbb elér hozzánk. Az, ami pillanatnyilag nagyon messzinek tűnik. A titkosszolgálatok feladata és munkája mennyiben változott meg ebben a globalizált, technicizált világban? Hát a feladata nagyon megváltozott szerintem, a titkosszolgálatok tevékenysége az szerintem sajnos nem annyira. Sokkal rugalmasabb, adaptívabb és dinamikusabb szemléletre van szükség, és annak a megértésére, hogy egy titkosszolgálatnak gyakorlatilag az állam legfejlettebb érzékszervévé kellene válnia. Nem titkos rendőrségé és hatalmi elnyomó eszközzé, hogy minél inkább el legyen választva a pártpolitikától, ezeknek a szervezeteknek a tevékenység. Épp egyébként, hogy is mondjam, önérdek lenne egy államnak, mert onnantól fogva, hogy a pártpolitikának alá van rendelve, onnantól fogva a kontraszelekció beindul, és ugye a lojalitás ír felül mindent, a szakemberek, a teljesítmény alapú gondolkodás ugye a háttérbe szorul, és az adott párt hatalmának a fenntartása válik első számú szemponttá, lekerül a figyelem a valódi biztonsági környezetről, amely bennünket körbevesz, országos, regionális és globális szinten is, és szépen sétálunk bele egy megfelelő felkészültség nélkül a nagy bajba. Hát akkor viszont nem tudom kihagyni, bármen is akartam a belpolitikát kisodorni ebből a beszélgetésből, hogy mi a véleménye erről a kiberfegyverről, aminek a Pegasus kémszoftvert tartják, mert ez napjaink része, és abból következőleg, amit itt most elmondtál, abból nekem az következik, hogy azért itthon, amire ezt használják, meg amire használták ellenzéki politikusok, újságírók megfigyelésére, ez akkor mindenképpen a rossz irány, a borzasztóan rossz irány. A fegyverről azt elmondom, hogy nyilván a kiberfegyverről, erről a informatikai fegyverről, hogy ilyenek vannak, tehát ezen nagyon nem kell meglepődnünk, és hogyha ez most le is járatodik, lesz helyette új, illetve már van helyette új, ami hasonló dolgokra képes. Az tény, hogy a hivatalos
profilja szerint is ezt ugye terrorizmus és szervezetbűnözés ellen kellene használni és bevetni, és valóban, de az is tény, és ebben igaza van ennek az ezt gyártó szervezet vezetőnek, hogy ugye a felhasználó dönti el, hogy mire alkalmazza ezt a szoftvert, és akkor itt visszatérünk az előző kérdésben foglaltakhoz, hogy azt, hogy a felhasználó mire használja, azt pedig a politikai döntéshozók határozzák meg. Tehát az ő általuk vallott, elsajátított biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági filozófia és stratégia az, aminek alapján aztán a kézben levő fegyvert, legyen az lőfegyver, vagy lehallgatásra alkalmas fegyver, használni fogják. Ha fejlődnek ezek a megfigyelési eszközök, fejlődnek az ellenőrzésükre vagy a lebuktatásukra szolgáló eszközök is? Tehát ez is egy ilyen párhuzamos pályán halad? Igen. Hát ilyen fejfej mellett folytatott küzdelem ez. Kicsit azért mindig általában a feltörő, a hacker eszközök vannak kicsit előnyben. Ez egy elképesztő és óriási verseny, ne legyenek illúzióink, ez folytatódni fog. Tehát lebukik egy rendszer, jön a következő helyette. Most már akkor lezárva a beszélgetést, azt hadd kérdezzem meg mindent egybevetve, hogy mit mondanak a kockázatelemzéssel foglalkozó műhelyek a Föld jövőjéről. Mi a legkisebb közös többszörös, amit mindenki elfogad? Az, hogy az emberiség a történelmét eddig soha nem jellemző kihívás és válság előtt áll. Ez egy legkisebb közös többszörös, a mértékadó elemzők részéről mindenképpen. Ennek oka nyilvánvaló a technológiánk szintje, ami alkalmas arra, hogy elpusztítsuk az emberiséget. Oka ugye az a környezeti válság és katasztrófa, amit mi indukáltunk, tehát az emberiség váltott ki, és amely globális szinten befolyásolja azt az életteret, amiben élnünk és termelnünk és alkotnunk kellene, és hozzájárul ehhez a kivételes helyzethez a létszámunk is. Soha nem voltunk még ilyen sokan, soha nem volt meg az a lehetőségünk, hogy ilyen gyorsan elérjük a másikat jóval vagy rosszal egyaránt. Az elmúlt hónapokban egyébként a tavasz során 2 olyan jelentés is született az amerikai hírszerző közösség részéről. Az egyik az éves kockázatjelentés, a másik pedig a 2040-ig, tehát az elkövetkező 2 évtizedet felülelő forgatókönyvekkel foglalkozik, amelyek nagyjából erre a konklúzióra jutnak egyébként, és ehhez társulnak a különböző neves egyetemek, Princeton, Oxford, Cambridge keretein belül működő az emberi civilizáció fennmaradásával, illetve előtte lévő kihívásokkal foglalkozó intézeteknek a jelentései, amelyek arról szólnak, hogy az elkövetkezendő évtizedben, 2020-as évtizedben minden valószínűség szerint az emberi civilizáció sorsát nagy mértékben befolyásoló összeomlással kell szembenéznünk. Hát ez jó végszó, mondhatom, bár nem mintha sokkal derűsebb lett volna a beszélgetés bármely szakasza is. Nagyjából akkor ez a helyzet. Ha valamit hadd kérdezzek már meg személyesen, és akkor hát ezzel lehet kicsit oldani ezt a feszültséget, amit itt hosszú perceken vagy órákon keresztül okoztunk, hogy ugye biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági elemző vagy. Miféle gyerek vagy ifjúkori érdeklődés vezet el idáig? Pláne azt is hozzáteszem, hogy ugye kezdetben vallástörténetet tanultál. Hát az első diplomám az vallástudományi, igen, diploma, aztán nemzetközi kapcsolatok, hírszerzési tanulmányok, közel-keleti iszlám. Ezek úgy engem, hát hogy is mondjam, a család indítatásom az enyhén szóval nem köt a nemzetbiztonsághoz, apukámat ugye 56-ban lecsukták, tehát hogy meg ugye megfigyelt család voltunk az elmúlt rendszerben, tehát enyhén szóval nincs közünk a belügyi nomenklatúrához, és hát apukám ugye, mint költő, meg művészember, nagyjából a családtagjaim is körülbelül ezt a zsánert képviselik. Most már mondd ki apukád nevét is, bár ebből lehet következtetni, ugye? Buda Ferenc, igen. Tehát nagyjából ez a zsáner a családban, úgyhogy ilyen szempontból én ebből kilógok. Mondom, engem igazából a történelem és a történelem tétje érdekelt. De akkor mi szélsodort éppen most a biztonságpolitikai pályára? Kevés volt pusztán az elmélet. Tehát én továbbra is foglalkozom vallástudománnyal és teológiával is egyébként emellett. De úgy gondolom, hogy valamit ezért tenni is kell. Talán habitusom is, meg érdeklődésem is abba az irányba tolt el engem, hogy egy olyan területtel foglalkozzak, amelyen
keresztül konkrétabban tudok azokhoz a kihívásokhoz hozzászólni, esetleg akár pozitív befolyást is gyakorolni, bár az emberek túl sok illúziója nem lehet. Mert kaptam már ezt olyan munkahelyemen, hogy amikor 10-valahány évvel ezelőtt a járványok meg a klímaváltozás veszélyére és az arra való felkészülésre figyelmeztettem egy anyagból, hogy ez ilyen bölcsészkedésre nincsen idő. Tehát, hogy ez zárójel. Így kezelték akkoriban? Igen, zárójel bezárva. Tehát, de mégis az embert az motiválja, hogy valamit tegyen a közért. Mert hogy elsodor minket az ár. Tehát nekem egy ilyen konkrét cselekvés iránti késztetés is talán az, ami ebbe az irányba ellökött. De szenvedélyesen ezt kutattad, ezt figyelted, ezt olvastad, ennek mentél utána a világban, szóval folytonosan ez töltötte ki az életedet, az ezzel való foglalkozás? Ezzel is való foglalkozás. Engem iszonyatosan érdekel a történelem is, és a történelmi összefüggések, a történelmi párhuzamok, az ókortól fogva napjainkig. Tehát, hogy engem nagyon iszonyatosan érdekelnek az ókori történések, az ókori birodalmaknak a logikája is. Nagyon érdekel a vallástörténet is, hiszen az emberi pszichéről, az emberi lélektanról szól. Vagy jó, vagy rossz értelemben. Tehát olyan történelmi, kulturális, vallási, morális perspektívákról beszélünk, amikor erről beszélünk, amelyek szerintem egyrészt lenyűgözőek, másrészt nyomasztóak, harmadrészt pedig ösztökélik az embert, hogy járjunk a végére ennek, és próbáljuk megérteni. Jó volt találkozni veled, Péter, még hogyha jó néhány évvel is telt a legutóbbi találkozások óta, és sokat tanultunk. Szokták mondani ezt divatosan ilyen műsorok végén, vagy beszélgetések végén, de ezt most nem a divatból mondom őszintén, és ráadásul sok nézőnk kért, hogy legyen ez sokkal hosszabb, mint általában 1 óra. Hát ez most, hogy hosszabb, abban biztos vagyok. Még nem is néztem az órát. Jókora időt beszélgettünk, de nagyon jó volt, és örültem én is. Tanultunk belőle. Ma este Buda Péter biztonságpolitikai és nemzetbiztonsági elemzővel áttekintettük, hogy hol tart a világ 2021 közepén. Most 10 másodpercre szót kap támogatónk, de azzal nem ér véget a műsor, mert 10 másodperc múlva jelentkezik a Friderikus Podcast zenei melléklete. Váratlan meglepetés! Igazi Omnia pillanatok alumínium kávé kapszulába zárva. Fedezd fel a Dauegberts Omnia Nespresso gépekhez készült újdonságait. Zenei sorozatba kezdünk, a Friderikus Podcast házi színpada vagy házi tetőterasza jelentkezik, amelynek epizódjai nem minden esetben zárják majd az adást, de viszonylag rendszeresen tervezünk ilyet, ami aztán külön egységként is mindig felkerül majd felületeinkre. Fligauf Bence filmrendezőjé az ötlet, és őt, valamint filmes kollégáit dicséri a kivitelezés. Műsorzáró zenei sorozatunkban kivételes képességű hazai előadóknak, szólistáknak szeretnénk lehetőséget és teret adni, hogy stúdiónk felett, Budapest belvárosának tetején fejezzék ki magukat olyan formában, amilyenben akarják. Itt tehát nincs, és nem is lesz zenekar, nem lesz koncert, csak rendkívül tehetséges szólisták. Némelyikükkel persze már találkozhattunk, különféle színpadokon, koncerteken, stadionokban zenéltek, másokat most együtt fogunk majd felfedezni. Közös lesz bennük, hogy szándékuk szerint művészetük legjavát tárják elénk, adásonként 2 számot fog eljátszani hangszerén egy-egy előadó, a 2 szám között pedig rövid interjú keretében bemutatom az adott művészt. Akit az imént láttunk és hallottunk a stúdiónk feletti tetőn játszani, Eredit Salamon, furujás, bár ez sem igaz, hogy furujás, mert hány hangszeren is játszol? Hát mondjuk 3 hangszer az, amit vállalok, hogy játszom rajta. Tehát furuja, harmonika és bassprim tambura, az most itt nem lesz, de az is van egyébként. Az mi egyébként, hogyha a hétköznapi nyelvre fordítjuk? Hát ez a tambura, ez egy pengetős hangszer, és akkor van egy egész tambura család, és akkor ebből én a
mondjuk ugye a középső vagyok, mint egy brácsa egy vonózenekarban. És miért éppen azt választottad? Az volt affinitásod, vagy az jutott rád? Hát az hiányzott a zenekarból. Gondoltam, hogy valami ilyesmi lehetett. Ugye zenész családban születtél, 31 éves vagy, de már 6 éves korodban elkezdtél furujázni, és hogy előtanulmányomból tudom, 8 évesen az országos zeneiskolai furuja versenyen külön díjat, majd 11-14 éves korodban már első helyezést értél el. Ezek szerint tehát a furuja azért a fő hangszer, vagy az volt a kezdeti lökést megadó hangszer? Igen, ezt lehet mondani. Mondjuk aztán ez mindig változik már később, hogy éppen melyiken van a hangsúly, de azért a furuja az fő hangszer. Uh-huh. Inkább te szólista vagy jellemzőbb, hogy a 3 fiú testvéreddel, meg Dénes Ábel Bőgőssel, meg talán az unoka testvéreddel együtt alkotjátok a Söndörgő népzenei formációt, és annak vagy a tagja. Melyik a jellemzőbb, a zenekari vagy a szólista formáció? Hát az, hogy a kettő nem zárja ki egymást. Tehát megadjuk egymásnak a teret arra is, hogy szólózni is lehet. A 4 Eredics fiú összesen hány hangszeren játszik? Összeszámoltátok ezt valaha? Hát ez jó kérdés. Ezt nem tudom pontosan. Még most nem is mondtam el mindent, mert én is játszom még hangszeren a zenekarban. Ja, hogy még szerénykedtél is. És akkor igen, szóval mindenki több hangszeren játszik, ez a lényeg, és hát szerintem... Segítek. Én az újságcikkben azt olvastam, amit olvastam, hogy 17 hangszeren játszotok. Igen, abban talán a Bőgő is benne van, az Ábel. Akkor azt, ha le vagyok, akkor is marad 16. Az is szép szám. Igen, tehát 4 hangszer egy fiúra azért az elég jó. Az teljesen természetesen kérdezem, hogyha zenés családba születik az ember, mint ahogy ugye a ti édesapátok, vagy a te édesapád Eredics Kálmán, és nagybátyád Eredics Gábor a Vujcsics együttesben játszott, illetve játszik mind a mai napig, hogy akkor a gyerekek is szükségszerűen zenészek lesznek, tetszik vagy sem, tehát nincs is más választások. Hát nem biztos, hogy ez így van, meg szóval ismerek olyat is, ahol ez nem így történt. De nekünk nagyon nagy szerencsénk volt, mert apujék mindig ott próbáltak a mi házunkban, és akkor emiatt, tehát mi folyamatosan hallhattuk a zenét közelről, meg a hangszereket is. Mondjuk azt nem volt szabad azért az igazán komolyakat megnézni. Nem? Az csak távolról lehetett, tisztes távolságból rájuk tekinteni. Hogy tanultatok meg rajtuk játszani? Hát előbb-utóbb csak odaengedtek, amikor már nagyobbak lettetek. Amikor nem látták, tehát azért meg lehetett azt ügyesen oldani. Aztán persze beírattak minket zeneiskolába, meg mindenféle, és hát érdekelt minket a dolog, ez így alakult valami. Na most ugye, miután te vagy a legkisebb a fiútestvérek között, volt egyáltalán más választásod, mint megtanulni ezen a néhány hangszeren? Tehát mondjuk, ha te antitalentum lettél, vagy abszolút nem érdekel a zene, nem érdekel, akkor is el kellett volna kezdened, nem? Hát összehoztatok egy formációt, oda annyi emberre van szükség, mint annyira szükség van. Hát egyébként nem volt nyomás ezen a téren, tehát a szüleink felől abszolút nem. Sőt, de hát egyszerűen igen, én például benne akartam lenni, mert hát mindig eltűntek a testvéreim, elmentek koncertezni, és akkor én meg ott maradok. Hát én de mint legkisebb mindig otthon hagytak. Igen, amikor még nem szállhattam be. És hát én is akartam menni, és akkor először a házunk előtti téren kezdtem el a kisebbik bátyámmal együtt játszani, és akkor megtanultuk a Mi az, hogy a téren? Mit csináltatok a téren? Kalapoztatok közben? Ja, ezt mondod. Aha, pénzt keresletek fagyira. A ti zenekarotok vagy formációtok neve Söndörgő. Miből ered ez a söndörgő? Egyáltalán mit jelent? Azt, amit elsőre az ember mögé gondol? Csak nem azt, vagy igen? Nem, ez semmit nem jelent az a helyzet. Ez egy elég szerencsétlen névválasztás, de hát amikor már nagyon benne voltunk, akkor már nem volt célszerű megváltoztatni. De hát aztán persze mondtunk olyat is, hogy akkor hát legyen az a magyarázat, hogy az idősek körül úgy söndörögni, az olyan jól hangzik, hogy biztos ezért adtuk, de nem. Például külföldön ugyanígy ejtik, hogy következik a söndörgő együttes, vagy hogy? Hát ezt a legkevesebbszer hallottuk így, hogy következik a söndörgő. Hát most nem fogom utánozni a különféle megfejtéseket, de nem szokták tudni kiejteni. Vannak egyébként nálatok ilyen koncerteken túlmutató nagy családi örömzenélések? Hiszen mindenki játszik egy csomó hangszeren, tehát el tudom képzelni, hogy karácsony, vagy nem csak ünnepi alkalmakkor azért úgy összeül a család, és családi örömzenélésbe tör ki. Igen, sok ilyen volt, és érdekes módon az ortodox új év lett egy olyan alkalom, amikor nagyon sokan
jöttek mindig hozzánk, és akkor hát mi szerb új évnek neveztük ezt, és akkor ugye az máskor van, tehát ez január 13-án. De ti nem vagytok szerbek, ugye? Hát van a családban egy ilyen ág, de nem annyira erős ez, de azért ott van, igen. És akkor szóval ezeken az alkalmakon, igen, ott összegyűlt rengeteg barát, és akkor ott ment a kólózás a házban. Aki ilyen virtuóz módon kezeli a hangszert vagy a hangszereit, az hetente mennyit gyakorol? Hát én régen gyakoroltam nagyon sokat, amikor kicsi voltam. És az a jó, hogy olyan hangszert választottam, például a furuja az egy nagyon jó ilyen szempontból, mert hát azt nem nagyon lehet elfelejteni. Valahogy erre teljesen rákattantam, és ez foglalkoztatott, és akkor ez szerencsére most már annyit nem kell a furuját gyakorolni. De hát például, hogyha van valami nagy esemény, egy nagyobb koncert, akkor persze, akkor előjön meg a harmonika az kicsit más ilyen szempontból. Az ott ja, mert még a tangó harmonika is a sajátod, hát persze. Az most már a 4. ezek szerint hangszer. Mutasd már, ami előtted van, mert ennek most szerepe lesz ugye a 2. számban, amit tehát a beszélgetés után látnak majd a nézők. Ez mi? Hát ez egy hulusi, vagy huluszi, ez egy tögduda, és ez kínai hangszer. Hát ez egy nagyon komoly darab, ez kb. 2000 forint volt. Itt hol lehet kapni, vagy ezért el kellett menni Kínába? Nem, hát Kínában, de először kaptam egyet a kisebbik bátyám feleségétől, mert Kínában járt, és vett gondolom egy olyan helyen, mint ahol nálunk a faceruzákat szokták adni, valami ilyesmi. És hát kiderült, hogy lehet rajta játszani. És milyen hangja van? Mutasd már meg, fújd már meg, légy szíves. Bár fogjuk hallani mindjárt. Inkább duda, mint furuja, bár furujának hittem, csak egy ilyen a végén ilyen felfuvalkodott furujának. Igen. Még annyit végezetül, mindjárt visszaengedlek a tetőre, hogy amit a beszélgetés előtt hallottunk, szimplán a furujával, az mi volt, és amit a beszélgetés után már harmonikával és ezzel a bizonyos kínai dudával fogsz produkálni, az mi lesz? Hát a furujás az egy tánzene, és ilyen kis motivumokból építkezik, és igazából ezt több órásra is lehetne nyújtani egy ilyet, de itt most csak röviden játszottam, és akkor ezzel pedig... Ami most következik? Ami most következik, az egy szabad improvizáció lesz ezzel a hangszerrel, és hát talán egy kicsit föl lehet fedezni olyan arabos zenét benne, mert negyed hangok talán lesznek benne, és a harmonikával pedig azt hiszem, hogy makedón zenéhez lesz legközelebb, de az is improvizáció, reméljük. Nagyon szépen köszönöm az illusztrációt is, meg a beszélgetést is, és akkor Eredit Salamon örömzenélésével zárjuk a mai műsort, jövő csütörtökön újra itt leszünk.
Az együtt töltött családi pillanatok és a műsor támogatója a kapszulás Dauegberts Omnia kávé.